hiába vagyunk iszonyatosan hatékonyak, hogyha nem jó dolgot csinálunk. Mi az, ami nem mérhető, de szíved szerint azt mondanád, hogy kéne, hogy mérhető legyen? Hogyha az embereket túl égeti egy vezető, akkor a legfontosabb dolgot égeti. Mi vet rá téged, hogy introvertáltként emberekkel foglalkozz? Sok esetben a mikromanagementet azt a bizalom hiányával állítják szembe, hogy nem bízom benned, és akkor majd én kontrollálok téged, és valójában az a biztos, hogyha én tudom jól megcsinálni, az a biztos, hogyha én csinálom meg. De ami van az én mindennapjaimban jelenleg, hogy egy nagyon komplex rendszerben nagyon igyekszem nem a tünetet kezelni, hanem a gyökérokig eljutni. Tanácsadóként a végső felelősség nem nálad van. A végső döntés az ügyfélé. És nagyon sok esetben láttam azt, hogy a legjobb támogatás ellenére sem abba az irányba mennek cégek, szervezetek, vezetők, mint amibe kellene. Kedves Hatékony leszek hallgató, mielőtt belevágunk a mai epizódba, egy szolgálati közlemény. Műsorunk stratégiai partnere és támogatója a Next Academy, ahol azt kutatjuk, hogy a 21. században mi kell az igazi személyes hatékonysághoz. Ha érdekel, www.nextacademy.hu. Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat a műsorba. Én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy miket fogsz mesélni. És két dolog az, amiről tényleg nagyon szeretnék beszélgetni veled, hogy milyen most neked az életed, és miért ezt az utat járod most a korábbival szemben. Tehát maga a váltás is tök érdekes lesz szerintem, hogy a Flow Consultingból, a tanácsadásból hogy kerültél a jó kenyérnek az élére. De talán kezdjük is egyébként azzal, hogy mi volt az ok, ami miatt váltottál. Van egy ilyen mondás, amit egyszer egy reklámban láttam, hogy when was the last time when you did something for the first time. Igen. Egy idő után, amikor már ugyanazt csinálod ezredjére, és kevésbé találod már meg benne az igazi energiát a fejlődésre, akkor szerintem váltani kell. Tehát, hogy a tanulás és a fiatalság az azzal jön, hogyha folyamatosan csinálunk új dolgokat. Úgyhogy ha most így nagyon röviden mondom, akkor ez értelemszerűen tudom sokkal hosszabban is mondani így a hátterét a dolognak. 20 évig csináltam egy hasonló dolgot, nem egy dolgot, mert a tanácsadói munkánál változatosabb munka nincsen a világon, de akartam konkrétan én belállni és csinálni üzleti vezetőként. És itt a tanácsadási rész volt az, ami már nem elégített ki, és azt kellett, hogy valami sajátot építsél, egy konkrét, ebben az esetben jó kézzel foghatót? Tehát, hogy ez volt, mert a szolgáltatóiparban egyébként nagyon sokszor ezt hallom vissza, hogy azt hiányzik, hogy mindig valaki másnak csinálnak jót az emberek, és újra, és újra, és újra, vagy ugyanannak az egy ügyfélnek nagyon hosszú ideig, de akkor is az övé minden nap végén. Viszont az hiányzik az, hogy valami az enyém legyen, az én webshopom, az én pékségem. Ez nekem nem hiányzik. Tehát a jó kenyérnek nem vagyok tulajdonosa. Igen, ezt akartam, hogy itt furcsa ilyen szempontból. Nem furcsa, nagyon-nagyon sok ilyen cég van, aminek van tulajdonosa, és van megbízott vezetője, sőt a cégek nagy többsége ilyen. Az nekem nem hiányzik, hogy az enyém legyen, bármi is. Egyébként, hogyha már így a hatékonyság témában, azt szerintem én embereket legjobban magukat kizsákmányolni, vállalkozókat láttam. Tehát amikor szerintem ez járos. Na, tehát ahogyan az ember a saját vállalkozásában, saját cégében ki tudja magát zsákmányolni, aznak igen, nincs határa. Igen. És akkor minden mellett a lehető legkevesebb pénzért csinálod mindezt, hogyha vállalkozó vagy. Tehát, hát így van, tehát egy sokkal nagyobb kockázat, és transgenerációsan is hoz problémákat, hogy akkor majd a gyerekeim pontosan ugyanazt akarják-e csinálni, vagy nem azt akarják csinálni. Ugye a magyar KKV szektorban jelenleg ez egy nagy ügy, hogyan van a generációváltás. Úgyhogy nem. Nekem ez valamiért az én működésemben az, hogy nekem ez az enyém legyen, és saját céget építsek, és saját vállalkozást építsek, ez nem erős. Sokkal inkább az, hogy legyen egy nagyobb rendszer,
amit tudok vezetni, és aminek ki tudom azt próbálni, hogy embereken keresztül, emberekre hatva, én hova tudok vinni egy rendszert. Az sokkal inkább motivál. És mindegy volt, hogy mit? Nem. Vagy vonzottál a PKRU-hoz már korábban is? Én amikor így ezen gondolkodtam, hogyha váltanék, akkor hova váltanék szívesen, akkor én nagyon szívesen váltottam volna IT szektorba például. De én gondolkodtam nagyon IT cégben, scale-up méretű cégekben, amik már kinőttek a startup világból, és már sokkal inkább a növekedés és a szervezetépítés a céljuk. Életemben nem jutott az eszembe, hogy én termelésbe fogok menni, életemben nem jutott az eszembe, hogy akkor én pékipartba fogok menni, de aztán a barátaim mondták azt, amikor így megtaláltuk egymást a Jókenyér és én és a Jókenyér, illetve konkrétan a Klárival, hogy hát azért hozzám a személyiségben 1000-szer jobban illik a kaja, mint mondjuk egy IT szolgáltatás. És tényleg a végső kikötésnél, így, hogy messze állt tőled, mi volt az, ami azt mondta, hogy jó, akkor legyen a Jókenyér? A Klárával való bizalom, ahogyan így a legelejétől elkezdett ez épülni, és azt éreztem, hogy amire a Jókenyérnek szüksége van, azt én tudom hozni. És akkor ez egy gyors döntés volt. Volt azóta bármikor egy pillanat, hogy megbántad? Nem, egyáltalán nem. Tehát én nagyon szerettem a tanácsadó létet, de 20 év után elkezdtem ennek már az árnyoldalait látni sokkal inkább, és nagyon tudom a mai napig élvezni azt, hogy nem tanácsadóként dolgozom, hanem vezetőként. És mi az árnyoldala egyébként a tanácsadói létnek? Tehát amit úgy meglátsz egy idő után? Nagyon tehát például nekem az nehéz volt benne, hogy nem vagyok a saját naptáram ura. Hiszen az ügyfeleink azok, akik befolyásolják a naptárat, és nagyon-nagyon sok nehézség, adott esetben konfliktus is, mind cégen belüli, mind magánéletbeli nehézség ebből azért tudott jönni utolsó pillanatos átszervezések, tehát hogy mi a flow-ban az időnket adtuk el, a flow a mai napig is az idejét, és persze abban a szakértelmét adja el, de az, hogyha valakivel akarok találkozni, és 3-4 hónapra előre nem találunk egyetlen egy olyan időablakot sem, amikor le tudunk normálisan ülni, beszélni, azért, mert ez az ügyfél átszervezte. Tehát például ez egy ilyen konkrét dolog, amiben én mérhetetlenül elfáradtam, hogy az időm jelentős részét azt tette ki, hogy a naptáramat próbálom itt puzzle-ben menedzselni. Mert hogy valójában nem én döntök a naptáramról, hanem az ügyfelek azok, akik rászerveznek egy felsővezetői workshopot, amit én nem mondhatom, hogy figyelj, csak a felsővezetői workshopot tegyük már el egy nappal. Ez egy ilyen nagyon-nagyon konkrét dolog, amiben ott elfáradtam. Illetve hát az, hogy tanácsadóként a végső felelősség nem nálad van. Tehát, hogy tanácsadóként, és ez attól független is, hogy szervezetfejlesztőként dolgozik az ember, coachként, de még akár pénzügyi tanácsadóként, tehát még szélesebbre nyitva ezt a dolgot, a végső döntés az ügyfélé. És nagyon sok esetben láttam azt, hogy a legjobb támogatás ellenére sem abba az irányba mennek cégek, szervezetek, vezetők, mint amibe kellene az én hitem és értékrendszerem szerint menni, és ez volt egy ilyen nagyon fontos pont, hogy én szeretnék dönteni. Hát nem feltétlenül egyedül, egyes szám első személyben, hanem csapatosan, de hogy akkor van valós felelősségvállalás. Azt olyan kudarcként éled meg tanácsadóként, hogy hiába adod a legjobbat, mégis balúsul-e, mert nem veszik figyelembe? Hát ez az egyik lehetőség, hogy nem veszik figyelembe, de ennél komplexebb a világ. Egy éve dolgozol nagyon nagy energiákkal és tök jó eredményekkel egy projekten, jön egy új vezető, aki egy nap alatt lehúzza az egészet a WC-n. Nem az, hogy nem vették figyelembe, hanem egyszerűen a rendszer és a struktúra változott meg. Tehát sok ilyen, a mi munkánk a szervezetfejlesztésben olyan, egyszer volt ez az analógiánk, hogy minthogyha egy homokvárat építenék a tengerparton, ahol csurgatom pontosan, hogy ez akkor egy ilyen kis bástya, építem a hidat hozzá, és akkor itt van a vizesárok, és akkor a kizlázászlócska, és akkor megyek tovább, és már egy ilyen egész birodalmam van, majd jön
az egy darab hullám, és az egész boom, és még kicsit az is van, hogy rosszabbul néz ki, mint előtte volt, és még az is van, hogy na én többet, ennyi időt, meg energiát homokvárra soha. Tehát ez a jobb is lett volna, hogyha el se kezdjük. És láttam sajnos több ilyet, ahol ez volt, hogy jöttek különböző hullámok. Na hát abszolút, tehát amikor a szívünket, lelkünket, életünket, mindenünket tettünk bele, és ez lehet, hogy egy külső gazdasági környezetbeli változás, lehet, hogy egy törvényváltozás, ami ellehetetleníti annak az adott ügyfélnek a piacát, ugye ilyeneket látni. Ez lehet, hogy egy vezetőváltás. Tehát, hogy még olyan külső tényezők, amik, hát igen, jön egy hullám, és akkor ebben elfáradtam, hogy ez meddig van, hogy még ilyen hullámokat elbírunk. Ezt abszolút megértem egyébként. És akkor mostani helyzetben pedig megvan az a plusz, hogy a felelősség teljes egészében állnak tudni. Így van. Használsz tanácsadói támogatást? Igen, volt tanácsadónk, igen. És nem fura egyébként, hogy most visszakapod azt, amit te adtál korábban? Tehát nem vagy kritikus? Valószínűleg magasan van a mércém. Szervezetfejlesztésben is használtunk tanácsadót, ott most aktuálisan nem, de mi inkább más típusú tanácsadókkal dolgozunk, aki például egy igen erős növekedési stratégiában vagyunk, új üzleteket nyitunk, és ebben a megfelelő lokációk megtalálásában van tanácsadónk, tehát hogy nem feltétlenül szervezetfejlesztési tanácsadó az, akit csak használunk. Igen, tehát én azzal oké vagyok, nagyon szeretem a tanácsadókat, ezzel semmi gondom, és nagyon nagy tudás van. Szubjektíven szeretném javasolni, hogy ha érdre mennétek, azt szerintem biztos, hogy egy sikersztori lenne. Nézegettünk már érdem. Teljesen függetlenül mondom magamtól, hogy én Nézegettünk már. Számomra a hatékonyság kiemelten fontos. Munkában, azon kívül az egészségem szempontjából. Ez mind olyan kihívás, amivel szembenézünk nap mint nap. Épp ezért keresem azokat a megoldásokat, amikkel tudom ezt támogatni is, mert azt gondolom, erre kiemelten szükség van. A saját egészségem, fittségem támogatásához pedig olyan partnert találtam, amit nektek is jó szívvel ajánlok, ugyanis nálam már bevált. Az utóbbi hónapokban az edzéseimet és a diétámat kiegészítettem a Living Foods sékjeivel és olajaival. Számomra a hozzáállásuk mellett az a szaktudás volt a garancia, amivel csak az idei évben több kiemelt hazai és nemzetközi díjat is kiérdemeltek már, és olyan kutatásokat, fejlesztéseket végeznek, ami nekem garancia arra, hogy megbízhatok abban, amit ígérnek. Úgyhogy ha szeretnéd támogatni az egészségedet, diéta, edzés vagy csak a hosszú, tartalmas élet érdekében, akkor jó szívvel ajánlom őket. Sőt, most még egy kis pluszt is kaphatsz, mert ha használod náluk a HLP kuponkódot, akkor a vásárlás értékéből kapsz 15% kedvezményt is. Úgyhogy ne halogasd, tegyél te is az egészségedért. www.livingfoods.hu. Egyébként a fejlesztés, meg a folyamatok, meg a tanácsadás vonala mentén szerinted mi a kulcs ahhoz, hogy te vezetőként hatékony tudjál lenni? Mik azok a szempontok, amiket figyelembe kell neked venni, és ezeket hogyan priorizálod egymáshoz? Mondjuk teszem azt a saját prioritásaid, lehet egy szempont, az idő, az erőforrásoknak a rendelkezésre állása, a te saját energiaszinted, mert kedden nem biztos, hogy ugyanúgy teljesítesz, mint csütörtökön. Tehát neked mostani székedben mi a sorrend, ami alapján eldöntöd, hogy aznap mivel fogsz foglalkozni? Mik befolyásolják, ha számba tudod szedni őket? Mikor elkezdted a kérdést, akkor rögtön az ilyen híres mondás jutott eszembe, hogy a menedzser az, aki jól csinálja a dolgát, a vezető pedig az, aki a jó dolgot csinálja. Menedzser és líder angolban ugye így az elkülönítés, és azért nekem nem csak arra kell figyelnem, hogy jól csináljam a dolgot, tehát mondjuk hatékonyan csináljam a dolgot, erre is nagyon kell figyelnem, hanem arra is, hogy a jó dolgot csináljuk. Mert hiába vagyunk iszonyatosan hatékonyak, hogyha nem jó dolgot csinálunk, vagy nem jó irányba evezünk, vagy más módon is lehetne csinálni. Tehát én azért nagyon igyekszem arra figyelni, hogy a jó dolgokra tegyük az időt és az energiát, és
nagyon gyorsan igyekszem leállítani azt, amikor a szervezetben azt látom, hogy olyan témákra megy idő, energia, netán pénz, ha bár az idő és az energia az pénz, ami lehet, hogy jobb lenne, hogyha azt megoldjuk, de összességében nem ad hozzá nagy képben sokat. Uh-huh. Tehát, hogy ez jutott eszembe egy a kérdésed elején, hogy nagyon fontos szerintem egy első számú vezetőnek figyelni arra, hogy a jó dolgot csináljuk, és hogy az időnket, ami a legszűkösebb erőforrás, azt megfelelően allokáljuk az igazán fontos stratégiai dolgokra. És ehhez mit használsz? Tehát, hogy mik azok, amik alapján döntesz? Igazából így kerek a kérdés, ez egy jó válasz volt, csak akkor egyen menjünk tovább, hogy amikor bemész reggel, és akkor történik minden, ami csak elképzelhető, hogy mik a szempontok, amik alapján kiértékeled, hogy mik lesznek majd a fontosak mondjuk aznap, vagy azon a héten? Én nagyon erősen naptár szerint működöm, és naptár szerint működtetem a céget. Ez már így a Flow-ban is így volt, és aztán a Jó Kenyérben én ezzel szoktam viccelődni, hogy én vagyok az, aki mindenkinek teletolja a naptárját. De hogy tehát nem reggel dől az el, hogy aznap mivel foglalkozunk. Tehát akkor szerintem baj van, hogyha reggel dől el, hogy mivel foglalkozunk, és van olyan, mert akkor az egy tűzoltási helyzet. Tehát, hogyha tűzoltási helyzet van, akkor persze, akkor felül kell írni az aznapi történetet. Én sokkal inkább úgy látom, hogy van egy cégben, a mi cégünkben is nagyon komplex a Jó Kenyér működése, annak ellenére, hogy egy magyar KKV 200 fővel, de hogy hozzuk a nagyobb cégeknél meglévő komplexitást is. És ezáltal sok ügy megy párhuzamosan, és én arra próbálok figyelni, hogy minden labda gördüljön előre, és ebben az én konkrét módszerem az, hogy, és ezt így is szoktam mondani meetingeknek a végén, hogy addig nincsen vége a meetingnek, amíg ebben a témában nem írjuk be a következőt, ami egyúttal határidőt szab annak azon a meetingen meghatározott dolgok elvégzésére. És van egy hosszú távú kiszámíthatósága a dolognak. Egy picit kalandozok csak el, Svájcban élnek az egyik jó barátomék, már sok-sok éve régen költöztek ki, és azt mondták, hogy többek között azért sokkal alacsonyabb a stressz szint Svájcban, mert minden kiszámítható, és nincsen az, hogy jön a főnököm, és most kell, és tegnapra kell, és aztán fél óra múlva jön, és mégsem ez kell, hanem valami más kell. Ez az állandó sürgetettségérzésnek nincsen kiszámíthatósága. És én a naptárat használom nagyon egyszerű eszközként arra, hogy minden iszonyatosan kiszámítható. Az, hogy mi a termékfejlesztésünknek a menetrendje, láthatónak kell lenni az következő 3 hónapra előre, és nem úgy kell, hogy működjön, hogy nekem ma eszembe jutott valami zseniális termékötlet, jövök, mondom, termék, és akkor gyorsan fejlesszük, mert ez az ad-hoc, kiszámíthatatlan magas lesz, hanem mindennek legyen szerintem minimum egy 3 hónapos menetrendje, bizonyos dolgoknak akár fél éves menetrendje is, tehát nekünk vannak dolgok a naptárunkban novemberre, amit tudjuk, hogy akkor azzal kell ott foglalkozni olyan meghatározóbb stratégiai ügyekkel. Röviden, reggel szerintem nem dőlhet el, hogy aznap mivel foglalkozunk, annak már el kellett dőlnie előtte. Kicsit megchallenge-elve ezt, de értem a lényegét, és egyébként szerintem az egyik legstabilabb alap a naptár tud lenni. De mi van, ha aznap reggel úgy kelsz föl, hogy sírt a gyerek, ugatott a szomszéd kutyája, teljesen mindegy, nem aludtál egy teljes éjszakát, viszont pontosan tudod, hogy ma hegyeket kell megmozgassál, mert a naptáradban benne van. Olyankor mi van? Hát az jut eszembe, hogy még lehet, hogy fiatal vagyok, és megyek és elmozgatom a hegyeket, annak ellenére, hogy nem aludtam. És akkor másnap többet alszom. Hát akkor érdekes, hogyha aznap is programok vannak? Hát minden nap nagyon sok minden történik. Nem szokott ilyen lenni, hogy akkor én reggel... Tehát akkor nem ilyen lehetetlen kihívás egy nap? De a napjaim sok esetben lehetetlen kihívásnak tűnnek. Az nem szokott lenni, hogy én reggel felkelek, és semmi energiám nincsen elindulni, és már ott látom, hogy ezt nem fogom tudni elvinni. Tehát sok esetben néha magam is azt mondom, hogy kicsit túl sok az, amit vállalok, meg akarok csinálni, de hogy nekiállok, és általában megcsinálom. De ez csak régi reflex, vagy egyszerűen annyira, nem tudom, élvezed ezt a feladatkört, hogy a lelkesedés visz magával?
Élvezem, abszolút. Tehát egyrészt élvezem, másrészt meg hát így a zsigereinkben benne van már az, hogy építettünk magunknak egy olyan sztorit, a sztori alatt értve a jövőképet, és értve azt, hogy hova akarunk eljutni, és mit akarunk csinálni, amit így nagyon akarunk. Tehát, hogy egy sportoló is, hogyha éppen nem aludt, de az olimpiára készül, attól, hogy ő nem aludt, attól lemegy és edz. És aznap is meg kell csinálni az edzésprogramot, hogy a gyerek éjszaka sírt. Igen, de mondjuk a sportolói példánál neki ugyanúgy benne van a naptárjában, hogy mit tudom, valamelyik nap nem sportolhat, hanem neki regenerálódnia kell. Ez így van. Tehát, hogy nem lehet mindig a 100%-ot kiadni. Igen. Mennyiben más a te napjaid ehhez képest, hogy mennyire kell neked viszont hétfőtől péntekig adott esetben, vagy nem tudom, a hétvégéig mennyire szabadok, vagy hétfőtől péntekig neked mindig a 100%-ot, vagy ugye többet, ha lehetett. Hát egy sportolónál is egyébként ő szerintem a regenerációja az biztos nem több, mint heti 2 nap. Tehát, hogy szerintem... Hát az biztos, hogy sokkal jobban tudnak regenerálódni, mint egy átlagember, ez 100%. De ezt most arra mondom, hogy igen, tehát, hogy nagyon sok dolgot viszek, illetve viszünk el, mert ez ugyanúgy igaz az én felsővezetői csapatomra, tehát ebben egyáltalán nem vagyok egyedül, minden nap kis hegyeket, meg tonnákat igyekszünk elhordani, és hordunk is el. De tényleg itt a cégméretre egy kicsit visszakkell, hogy mi az a felsővezetői csapat, meg csapat, akivel te adott esetben napi szinten együtt dolgozol, mondhatod 200 fő. Ebből mi az, ami a háttérország, akikkel mondjuk adott esetben te napi szinten együtt dolgozol, és mennyi az, akik bent vannak mondjuk a boltban, és nem direkt kapcsolatban vannak veled, vagy a szállításon dolgoznak, logisztikán, bárhol máshol? Hát, hogyha ezt így magas szinten mondom, akkor a direkt beosztotti köröm az szerintem 8 fő, hogyha most így jól számolok hirtelen, de ennél azért több emberre van direkt hatásom, körülbelül 75-en dolgozunk. A termelésen dolgoznak, a termelésen körülbelül 30-an a logisztikában, és körülbelül ugyanígy 75-en egyébként a saját üzlethálózatban eladóként, és akkor a maradék, egyébként, hogyha valaki matekozik, akkor nagyságrendileg 20 fő az, 20-25 fő, aki a minden más, tehát aki a vezetői kör és az adminisztrációs kör. És minden mellett azt hallottam, vagy olvastam, hogy amikor átkerültél oda, akkor mentél 4-kor a pékségbe, és erre muszáj rákérdeznem, hogy mit csinál egy tésztagömbölyítő? Mert ezt találtam, hogy még ez is voltál, amikor bekerültél, csak hogy kipróbálhassd magad, hogy megtapasztald minden részét. Mit csinál egy tésztagömbölyítő? Hát a gömbölyítés, virgolás, tehát nincs ilyen, hogy tésztagömbölyítő pozíció, hanem azt egy pék csinálja. Tehát amikor megvan, hogyha van egy fél kilós kenyér, ami kisülve fél kilós, akkor az tészta formájában mondjuk 580 vagy 600 g maga a tészta, mert ugye a sütés közben súlyt veszít a víz távozásával a tészta, tehát ezáltal van mondjuk egy 600 g-os tésztám, és hogyha az így itt van, akkor azt így szépen meg kell gömbölyíteni és virgolni, hogy az mondjuk kenyérformájú legyen. Ennyire egyszerű ez a gömbölyítés. És mit hoztál onnan a mostani székedbe, amikor ezt kipróbáltad? Hát megértettem a mindennapjait a kollégáknak. Nagyon kemény fizikai munkát végeznek egyébként, mind a termelésben lévők, mind egyébként, ami sokkal meglepőbb. Az is meglepő, hogy például egy pék, aki egy bármilyen pékségben dolgozik, több tonnát emel napi szinten. Mert a tésztát többször kell hozzányúlni, úgyhogy mi egyébként ilyen eléggé jól nagyipari pékségekhez képest kevésbé, de egy kézműves pékséghez képest jelentősen jobban gépesítettek vagyunk, de így is több tonna tésztát és terméket kell megemelni lemezen vagy végtermék formájában egy-egy péknek, tehát ez nehéz fizikai munka, ezt úgy el tudja az ember képzelni, de egyébként az is egy nehéz fizikai munka, amikor az ember a pult mögött elad pékárút, amit a nagy többségben lányok végeznek, és hölgyek végeznek. Csak fizikai ráadásul, hanem nehéz fizikai, és még mellette kommunikációs. Így van. Úgyhogy például megbecsülni azt, hogy ők nehéz munkát végeznek. Pont ezt akartam kérdezni, hogy kipróbáltad, eladó is voltál, azt tudom, meg hátul a pékségben is, és hogy mik voltak azok a dolgok, amikre most azt tudod mondani így ennyi idő elteltével, hogy formálták a vezetői énedet, mind téged vezetőként, vagy mint a hozzáállásodat adott esetben az ő munkakörükhöz, tehát hogy szerintem
szépen ketté választható, de miket vittél utána tényleg át magadba, amire azt mondod, hogy azért mondod, gondolod, csinálod ezeket, mert megtapasztaltad azt, hogy az ő bőrükben milyen dolgozni minden egyes áldott nap, és ott ugye nem is feltétlenül csak hétfőtől péntekig. Nem. Sőt, tehát, hogy éjszaka van a munkának a jelentős része is a dandárja. Ebből szerintem, amit én tanultam, a folyamatoknak a mélyebb ismerete, és a mindennapoknak a mélyebb ismerete, amit én most sem látok olyan részletezettséggel, mint az, aki napi 8 órában csinálja, de azért azt gondolom, hogy megfelelő mélységben ismerem. Másrészt azt, hogy megbecsülöm őket, tehát hogy nem egy bárki valaki, aki azt el tudja végezni, azt a munkát, hanem tudom, hogy milyen munkát végez, tudom, hogy az egy nehéz munka, és a megbecsülésem az mindenféleképpen egy fontos eredménye ennek. És kaptam is tőle egyébként értéket azt, hogy egy vezető nagyon ritkán kap például direkt. Abszolút, tehát hogy eladónak lenni zseniális dolog. Ugye volt is egy ilyen programunk, amit nem tudom, hogy olvastál-e róla, hogy egy pár hónapra kinyitottam azt, hogy bármilyen máshonnan, bárki, aki úgy dönt, és vezetőként ki szeretné azt próbálni, hogy beállni a pult mögé, és nagyon-nagyon jókat írtak utána, hogy egy vezető ritkán kap visszajelzést. Itt kap, hogyha ő valakinek egy pici örömet is okozott egy mosolya, egy köszönömmel, ahogyan az árut értékesítette számára, sokkal direktebb visszajelzést kap, úgyhogy ez nekem is adott. A legfurcsább az, hogy nálunk a feleségemmel így megpróbáljuk ezt átadni a gyerekeinknek, és hogy van egy ilyen családi szokás, hogy amikor megyünk vásárolni valahova, és akkor mindig a pénztárnál nem az oda vakkantom, hogy kártya, és utána megyek, hanem hogy van egy olyan igény bennünk, hogy pontosan tudom azt, hogy neki mennyire monoton és szörnyű tud lenni a napja, és megpróbáljuk azt az egy plusz mosolyt, azt az egy kedves szót, azt az egy, ha rólam van szó, akkor bődületesen vacak faviccet oda mondani, ami egy kicsit megakasztja a monotonitást, és látom, amikor felcsillan a szem, hogy ez egy vicc volt, de jó, és hogy tudom, hogy akkor boldogát tette az embernek azt a fél óráját, hogy mennyire nehéz azt feldolgozni egyébként, hogy ha adott esetben, most menjünk még másik területre, és hogy BKV ellenőr vagy gázóra leolvasó, tehát tényleg az átható sztoikus utálat, vagy legjobb esetben is semleges magatartás az, ami körbevesz, mint mondjuk egy eladót a pénztárban, az mennyire kell neked mondjuk foglalkoznod vezetőként vele, hogy ezt ők tudják kezelni. Mondjuk lehet, hogy a jó kenyér ennél azért jóval följebb van általános hangulatban is, hát, hogy nem biztos. Nehéz nekünk is, tehát, hogy Magyarországon működünk ebben a szociális közegben, a magyar kultúrában, tehát nem gondolom, hogy nagyon mások lennénk. Hát inkább az van, hogy ezzel azért nem én foglalkozom ügyvezetőként, tehát, hogy ez a műszakvezetők, üzletvezetőknek sokkal inkább a kihívásai azt, hogy hogyan találjanak hogy örömet a mindennapi munkájukban például a kollégák, de sokan találnak egyébként, akik erre születtek, és nem azért csinálják, mert csak ez maradt, hanem azért csinálják ezt, mert hogy szeretik. Tehát én ezzel kevésbé foglalkozom. És felgyűrűzik bármilyen szinten hozzád ez a kérdéskör? Tehát, hogy nem neked kell megoldani, de mondjuk adott esetben mondhatom azt, hogy érkezhet tőled az igény, hogy ez a fajta támogatás és probléma megoldás kerüljön be a megfelelő szinten a szervezetbe. Tehát találkozol ilyen jellegű az, hogy a monotonitást hogyan tűrik ők, vagy hogyan bírják? Igen, tehát az ügyfélkezelésben előkerülő problémákat ne csak azzal oldjuk meg, hogy muszáj megcsinálni, mert különben nem lesz eladva a termék, hogyha nincs ott senki, aki ad egy mosolyt a számla mellé, hanem hogy mennyire ösztönzött te, és mennyire jön a szervezetből magából az, hogy ezek a problémák legyenek úgy kezelve, hogy ne kelljen hetente új eladót keressetek, mert kiég. Tehát neked kellett ezzel kapcsolatban tenned azért, hogy ne csak a gyártás és az eladás, inkább így fogalmazom. Mennyire kellett neked azért tenned, hogy ne csak a gyártás, az eladás és a tökéletes minőség legyen a rendszerben, hanem hogy azon túl foglalkozzatok az emberekkel, a sajátjaitokkal.
Hát hogy ne, tehát hogyha így kérdezett, persze, tehát ez minden vezetőnek az elsődleges dolga, hogy az emberekkel foglalkozzon. Ezt mennyire kellett neked behozni? Ugye azt tudom, hogy a sztori maga úgy indult, hogy neked az egyik feladatod Jókenyérnél, hogy építsd ki ezt a tulajdonosi körtől független vezetői réteget. Így van. Mennyire kellett ezt a fajta gondolkodást behoznod, hogy nem csak a hard mutatók számítanak, ami az anyagi jól léthez viszik a céget, és mennyire kellett neked hozzáadnod azt, hogy azon kívül bőven még nagyon sok minden más van? Hát én ugye a szervezetfejlesztésből kifolyólag a humán megközelítésemet nagyon erősen hozom, és nagyon erősen hozom azt, hogy csapatot kell építeni, és azt gondolom, hogy építünk is egy nagyon erős csapatot. Tehát ezt mindenféleképpen igen hozom. És hogy én ezért mit teszek, azt gondolom, hogy nekem elsődlegesen az a dolgom, hogy a Klárival mi ketten egy 1000%-os bizalmi együttműködésben tudjunk dolgozni, ő a cég tulajdonosa. Utána a második körben az a dolgom, hogy a legszűkebb menedzsment 8 fő együtt tudjon dolgozni. Utána az a dolgom, létrehoztunk egy úgynevezett extended managementet, ami 14 főből áll, hogy ez a 14 fős extended management tudjon úgy dolgozni, hogy csapatban vált vához vetve, és nem egymást kikezdve, hanem a problémákat közösen megoldva dolgozzunk. És szerintem nekem idáig van dolgom, és akkor néha megyek és nyúlok tovább meghatározó kulcs középvezetői szintre, hogyha azt érzem, hogy ott van adott esetben elakadás, akár a termelésben, akár a bolthálózatban, de hogy nekem képessé kell tennem a csapatomat arra, hogy ezeket ők maguk vigyék tovább, és mint ők terjesszék azt a inspiráló people managementre fókusztevő vezetési kultúrát, amit nagyon nehéz, és szeretnénk szépen terjeszteni. És ezt szondáztátok már meg ezen a menedzsment réteg alatti kollégáknál, hogy ez mennyire működik? Tehát van már visszajelzésetek? Visszatérek a homokvárra. Egyrészt bízom benne, hogy a külső hullámokat, amik a gazdasági környezetnek tudnak lenni a külső hullámai, attól így azt le tudtuk védeni, és le tudjuk magunkat védeni biztonsági gátakkal, hogyha most ezt a képet viszem tovább, és hogy ebben a folyamatban szerintem nagyon biztos, stabil bástyáink vannak ebben a várban, homokvárban, az extended management szintig. És most vagyunk rajta azon, hogy a műszakvezetői, középvezetői szintet is hozzá tudjuk ehhez húzni. És akkor ebben már vannak erősebb bástyák, és még vannak megerősítendő bástyák. Tehát még nem mértük azt, hogy akkor a közép-felső vezetés, mint extended management szint alatt hol járunk, sok még a feladat. De önmagában egyébként ez az extended managementes rész is azért kicsit holisztikusan hangzott, ahogy így elmesélted, hogy ha nem is surlódás, de hogy ellenállásmentesen dolgozzanak együtt, és hogy mindig a megoldás és mindig az eredmény legyen, még akkor is, hogyha ütköztetni kell mondjuk nézőpontokat. Ez mennyire ment gördülékenyen, hogyha így értékelni kellene? Nem feltétlenül a saját munkádat, hanem tényleg a szervezetnek a fejlődését. Ez mennyire volt gördülékeny ennek a szemléletmódnak a bevezetése, hogy te ezt várod el? Nem éreztem ennek nagy akadályát. Tehát, hogy inkább most érzem a nehézséget, amikor a középvezetői szintig, a középvezetői szintig jutunk. Ott is nagyon sok mindenre és sok mindenkire tudunk építeni, de hogy itt ebben a első körben felsővezetői, utána közép-felsővezetői körben nem éreztem ilyen óriási gátat és nehézséget. Visszatérek oda, hogy azért nem éreztem az erős nehézségét, mert hogy rátettük az időt és az energiát, hogy ezzel foglalkozzunk. Mert tudtunk volna folyamatosan tűzoltani. Mert mindig van tűzoltásra sajnos lehetőség minden egyes termelőcégben, meg egyébként nem csak termelő cégeknél is. És abban a pillanatban, hogyha oda tesszük az energiát, hogy már pedig ezzel foglalkozzunk, akkor, és hogyha azt jól csináljuk, akkor az elkezd működni. Tehát én igazából azt tettem, hogy arra figyeltem, és figyelek a mai napig is, hogy a jó dolgokat csináljuk, és kell erre is időt, energiát szánni. Alapvetően azért neked egy kicsivel könnyebb dolgod van, mint a többieknek, mert azért ott van a tanácsadói több mint 10 éves múlt a hátad mögött. Mennyire
nehéz a többiekkel adott esetben megérteni. Most mondok egy saját példát. Egyrészt, mint cégvezetőként érintett vagyok, tehát engem nagyon érdekel az, hogy hogyan lehet ezt a fajta gondolkodásmódot átadni, mert azt gondolom, hogy ha ez működik, akkor mindenre képes a csapat, hogy ha tudnak együtt dolgozni, még azt mondom ellentétek ellenére is. De az a nem fajta... ellentétnek kell lennie. Akkor, hogyha nincsen ellentét, akkor nincsen diverzitás a csapatban. Igen. Nem az a kérdés, hogy van-e, vagy sőt, az baj, hogyha nincs ellentét, az a kérdés, hogy hogyan kezeljük ezeket. Persze, ez érthető is. De igazából a kérdés az arra vonatkozik, hogy neked ez talán egy kicsivel könnyebben megy, mert nagyon sokáig gondolkoztál ennek mentén, de hogyan tudod azt te átadni, vagy észrevenni, hogyha az az elvárás, hogy az legyen meg, és valaki más pedig hiába igyekszik, de mindig visszacsúszik a régi kerékvágás. Most mondok egy saját példát, amit én szoktam mondjuk oktatásokban mondani, hogy mi az, amire próbáljanak megfigyelni az emberek. Ha nagyon lebutítjuk a dolgokat, akkor az oktatásnak egy kicsi része az arról szól, hogy hogyan tudsz priorizálni. És akkor mondjuk ebből is a egyik legegyszerűbb és legkönnyebben kézzelfogható rész, ez a fontos sürgős mátrix. Nem lehet azon keresztül megélni mindent, de a priorizálásban egy zseniális eszköz, és amikor megkérdezzük, hogy na és akkor melyik a legfontosabb feladat ezek közül, akkor az embereknek a 80%-a mondja azt, hogy hát nyilván az, ami a fontos és sürgős részében van a mátrixnak, de ez nem, mert hogy az nem fontos, az azért fontos sok esetben, mert hogy sürgős is, és hatása van, és nagy hatása van, de neked nem fontos. Tehát, hogy igazából ahol lubickolsz, ahol flow-ba tudsz lenni, csak hogy ha már, az ugye fontos, de nem sürgős, mert akkor azt azért csinálod, mert fontos, és nem azért, mert ütik a hátadat, hogy meglegyen is. Ugye a fontos és sürgős az a tűzoltás része az életünknek, amikor... Hát az a sürgős szerintem, az csak a simán a sürgős. Hát abból bőven van még, igen, az a még rosszabb rész, amikor már azt érzed, amikor valami nem igazán fontos, de mégis meg kell oldani. Igen, mert, az a fájdalmas. Igen. És igen. Hogy mennyire láttál te rá, mondjuk akkor maradjunk a szűkebb menedzsmentén, akinél azt mondod, hogy működni látszik most, amit szerettél volna felépíteni, mennyire láttad náluk azt, hogy bele kell adott esetben egyéni szinten valakinél nyúlni, hogy nem, ez most megint az a megoldás, amit nem szeretnénk. Vegyél egy mély levegőt és koncentrálj arra, ami tényleg fontos. Néha biztosan kell, de ezek nem ilyen, tehát nem is tudnék említeni olyan példát, amikor ez egy ilyen nagy intervenció volt, hogy na, akkor én most leülök valakivel, és akkor ezt így most, ezek inkább olyannak tudnám mondani, mint amikor egy repülő bekapcsolja a autopilot üzemmódját, nem mint hogyha tudnám, hogy az pontosan hogyan működik, de hogy az simán lehet, hogy egy pillanatra a széláramlat letéríti arról az útról, de abban a pillanatban korrigál az autopilot rendszer, tehát én szerintem sokkal inkább ezt csinálom, hogy nagyon, ezt most kaptam visszajelzésként valakitől, és ez el is gondolkoztatott, hogy nagyon figyelek a félmondatokra. Tehát, hogyha már egy icipicit is hallok ott egy olyan félmondatot, egy olyan 3 szavas toldalékot, ami ő nem is igazán azt akarta mondani, csak még azt is hozzátette, de én már rögtön azt hallom adott esetben fontosabbnak, hogy ez mi mondatja vele azt, amit mondatja, és akkor én akkor azt nem engedem el a fülem mellett. Tehát én ezt próbálom csinálni, hogy így, hogy észrevenni bármikor, és ne legyen akkora kilengés, ahonnan már csak sokkal nagyobb költségen vagy áron tudunk visszatérni a normális pályára. Tehát tényleg nem is tudok ilyet mondani, amikor egy ilyen nagy beavatkozás volt. Mennyire vagy jó egyébként ebbe szerinted? Mert azt gondolom, hogy azért így elmondva ez egy nagyon könnyed beszámoló volt arról, de ha csak a saját életemre gondolok vissza, hogy mennyi figyelmet és mennyi energiát igényel az, hogy nagyjából egy ilyen 14-5 fős csapattal kell nekem is dolgozni, azon túl nekünk sokkal kisebb a csapat, de hogy emiatt meg sokkal horizontálisabb a szervezeti felépítés, tehát hogy majdnem mindenkivel nekem kapcsolódnom kell, az kb. Egy ekkora csapat, és az eszméletlen mennyiségű energia, hogy a napi ügymenetem felül még adott esetben figyeljek a félmondatokra, az érzelmi kis finomságokra, amiket úgy visszakapok egy-egy beszélgetésből, hogy ezt mondta, de pontosan érzem, hogy azt a másikat gondolja. Ez azért nem egy könnyű dolog. Most ilyen nagyon, nagyon könnyeden mondtad, de ez lehet, hogy a te tapasztalatod miatt van. Azért mondom könnyeden, mert ezt én szerintem kaptam a Jóistentől. Tehát én most ezt így, tehát nekem ez jön könnyebben valószínűleg, mint másnak.
magas empátia szinten van, magas EQ-m van, érzékenyebb vagyok részletekre, akár nonverbalitásokra, és ezt én szerintem kaptam, tehát erre nem lehetek úgy büszke, hogy akkor én ezért dolgoztam is érte azért az évek során, hogy erre építsek, tehát hogy például abban nagyon hiszek, hogy az embernek az erősségeire kell építenie, és nem feltétlenül a fejlesztendőit kell a végtelenségig fejlesztenie, amíg elfogadható szintre hozza, de én ebben azért nagyobb talentumot kaptam, azt gondolom, mint egy átlag ember. Igen, még általában a pasikra szokták ezt mondani, hogy a pasik ugye sokkal kevésbé érzékenyek. Igen, én ebből a szempontból más vagyok. Másik oldalon a műszaki érzékem az zéróhoz konvergál. Igazából ez azért egy jó gondolat, mert az EQ-ról azért mindenki azt tanítja, hogy az tanulható, fejleszthető, tehát hogy ha valaki lentebbről is indul, nincsen veszett fejsze. És azt gondolom, hogy egy vezetőnek azt muszáj fölhoznia. Nyilván lehet könnyebb helyzetből indulni, viszont ha valaki szeretné ezt fejleszteni magának, és akkor most hallgat minket, mi az a tanács, amit tudnál neki adni, hogyha azt nem tudja magáról, hogy ő hol van, de abba biztos, hogy szeretné mondjuk ezt fejleszteni. Tehát, hogy mi az első lépés, a második lépés, amit megtehet azért, hogy ebben az aspektusban ő jobb vezető legyen. Szerintem a legfontosabb, ez nagyon sokszor feljött a tanácsadói éveim során, hogy fejleszthető a vezetői készség, fejleszthető az EQ, fejleszthető az empátia, fejleszthető a karizma, hogyha most mondok még egy olyan tulajdonságot, amit általában kevésbé szoktak fejleszthetőnek tartani, és én szerintem, és tapasztalatom szerint is minden fejleszthető, hogyha az ember akarja. És hogyha az ember igazán akarja, és elkezd érte energiákat mozgósítani. És hogyha bárki akar EQ-ban fejlődni, akkor hát értelemszerűen elkezdi elővenni a telefonját, és ezt beüti. És majd kijön valami. Utána beüti a ChatGPT-be. Utána, tehát mik az első lépések? Szerintem a 0. lépés az, hogy akarja az ember, és akkor minden fejleszthető. A másik, ami nehéz egy tanácsadói létben, vagy akár egy oktatói létben, hogy viszont azt gondolom, hogy semmi nem fejleszthető, hogyha az adott ember nem akarja. Tehát, hogy az, hogy trénerek, tanácsadók drága pénzen jönnek, és próbálnak olyan embereket fejleszteni, akik ezt maguk nem akarják, kidobott pénz az egész. Tehát a tanulási motivációja, hogyha megvan az embernek, és az egy kérdés, hogyha nincs, akkor mi hozza, hogy megvan, ez lehet, hogy egy kirúgás például emiatt, nekem volt olyan barátom, akit például emiatt rúgtak ki vezetői pozícióból, mert nem akart fejlődni? Mert nem az, hogy nem akart fejlődni, hanem ezt a visszajelzést kapta, hogy nem erős EQ-ban, nem erős empátiában, és az neki volt egy olyan pont, hogy hű, és vette, és önreflexív volt, és vette azt, hogy akkor neki akkor ebben kell lépnie és kell változtatnia. Tehát az, hogy mi hozza azt az igényt, hogy akkor én tényleg fejlődni akarok, az már mindenhol más. Az EQ akkor egy fontos szempont, és olvasom mindenki, amennyit csak lehet, beszéljen emberekkel, beszéljen a kollégája. Én abban például nagyon hiszek, hogy a kollégáknak a visszajelzéseit vezetőként nem ciki kikérni. Sőt. És hogyha azt kapom vissza tőlük, hogy túl pragmatikusak az elvárásaim, és túl pragmatikusak a beszélgetéseink, megint ez a félszavakból sorok között olvasásnak, az egy nagyon direkt visszajelzés például arra, hogy nem foglalkozom az érzelmi oldalával az együttműködésünknek. Nekem ez volt például, amikor nagyon hajtós időszakot, és minden nap egy pipát kellett odarakni 26 dolog mellé, akkor én elvesztem a technikai részletekben, és csak láttam a darállandó listát, és kaptam visszajelzést, hogy kicsit ilyen gyártósoron érzik magukat az emberek, és nem látják a célt. Az engem annyira fejbe vágott, hogy nekem megvolt konkrétan az a vízió, amit leírtam magamnak, mert próbáltam tankönyvszerűen építeni a vállalkozást meg magamat. Nekem ott volt leírva, és tudom, hogy mindenki tudott róla, mert azért kezdtek el nálunk dolgozni, de fejbevágott az a visszajelzés, amit egy viszonylag újabb kollégától kaptam, aki lehet, hogy nem volt ott akkor még, amikor ezt megbeszéltük egymás között, hogy mit szeretnénk mi elérni, és azt érezte, hogy ő csak egy gyártósori munkás, pedig kreatív munkát végzett, tehát hogy nem is arról van szó, hogy tényleg dobozt pakolt A-ból B-be egész nap,
De azt például engem vezetőként nagyon lesújtott, amikor ezt kaptam. Kaptál-e már vezetőként egyébként olyan visszajelzést, hogy veled vannak-e problémák? Csak hogy akkor így ezt a gondolatot vigyük tovább? Abszolút, persze. Volt rá például? Persze, igen. És mi volt a fő kritérium? Vagy mi volt ez a visszajelzés? Például az, hogy ezek a legkülönbözőbb szavakkal lehet ezt illetni, de a mikromanagement az visszaszokott nálam térni. Ez a naptárbelakásos leírásodból azért érezhető volt, hogy a mások naptárját is megtöltöd, ha arról van szó. Lehetséges, ez igen. És szerintem együtt kell velem dolgozni hosszabban, hogy én nagyon tudatos vagyok abban, hogy milyen témákat, és akkor most ezt a szót használom, mikromenedzselek, amit most a Jókenyérben sokkal inkább mélyfúrásnak szoktam mondani, és én nem embereket igyekszem soha mikromenedzselni és kontrollálni, mert sok esetben a mikromanagementet azt a bizalom hiányával állítják szembe, hogy nem bízom benned, és akkor majd én kontrollálok téged, és valójában az a biztos, hogyha én tudom jól megcsinálni, az a biztos, hogyha én csinálom meg. És ha nem én csinálom meg, akkor itt tolba mondom neked a PPT-t állva a hátad mögött, hogy mit írjál bele, és kicsit még jobbra tedd, és még igen. Tehát, hogy van ez a definíciója a mikromanagementnek, de ami van az én mindennapjaimban jelenleg, hogy egy nagyon komplex rendszerben nagyon igyekszem nem a tünetet kezelni, hanem a gyökérokig eljutni, és a gyökérokig az én hitem és tapasztalatom szerint fúrni kell lefele, és a részletekbe menni, ami már nem feltétlenül egy ügyvezetői feladat, de azt megmutatni, hogy már pedig az egy működés, hogy nem rövid távon akarunk tüneteket kezelni, hanem az okokat akarjuk megszüntetni, és az egyáltalán nem biztos, hogy 1 percen belül lehet látni egy tünetegyüttesnek az okát. De ezt látom, hogy már ezt tudják mikromanagementnek látni, hogy én miért megyek még ilyen részletekbe. Igen. De amikor így ilyenkor ki is szoktuk bontani ezeket a témákat, és volt már úgy, hogy nem kellett volna belemennem, annak ellenére, hogy belementem, volt ilyen, tehát amit másként kellett volna csinálnom, és akkor... Ezt visszajelzésként kaptad, vagy te retrospektív? Mind a kettő volt, hogy kaptam ilyet visszajelzésnek is, és azt mondtam, hogy igaz, meg olyan is volt, hogy én utólag ezt mondtam, de olyan is sok volt, amikor pedig utólag az igazolódott, hogy már pedig ebbe bele kellett ilyen részletezettséggel nyúlni. Nehéz persze ezt mindig előre. És mennyire vagy... ezeknél a mélyfúrásoknál kíméletlenül alapos, tehát hogy adott esetben az EQ részét háttérbe szorítva, hogy akárki, akármi van, akkor át kell menni azon keresztül, és meg kell találni az okot, hogy utána fölépítsd újra, akár az embert, akár a feladatot. Az ember, vagy tehát abban nem vagyok kíméletlen, hogy az emberrel szemben, de az, hogy a problémának megtaláljuk az okait, abban úgy mondtad, hogyha most a kíméletlen szó, ez így most erős hát szó. Hát úgy gondolom, hogyha mélyfúrás közben valaki mondjuk megbántódik már, hogy kiderül, hogy ő sorozatosan hibázik, és újabb hiba. Az egy más, nem. Ezek a mélyfúrások sokkal inkább rendszer problémákból fakadó ügyek nálunk, ami a vállalatirányítási rendszerünk, tehát hogy az emberi hibákat azt én nem mélyfúrásnak tekintem, hanem az emberi hibákra támogatni kell és fejleszteni kell az embereket. Ez jobban passzol az EQ-s énethez. Nem, ezek, amikor én mélyfúrást mondtam, ezek általában rendszerbeli folyamatbeli témák, ami hát egy cég életében nagyon sok van, és egyébként a feszültséget számos esetben ezen rendszerbeli diszfunkciók okozzák. Amikor van egy probléma, ami természetesen éppen a logisztika, a termelés és az adminisztráció között van úgy középütt. És onnan kezdődik az egész történet, hogy na ezért kifelelős, ezért a ügy
ügyért, ami most itt van középütt, és ahhoz meg kell érteni, hogy az ügy mélyében pontosan mi van, hogy ott hol kell beavatkozni ahhoz, hogy tehát ez sokkal inkább a mélyfúrást, én ennek értem, nem az, hogy a valamelyik üzletünkben volt egy ügyfélpanasz az egyik eladónkra. Hogyha ilyen volt, az egy vezetési helyzet, amit nem ilyen mélyfúrással és mikromanagementtel kell megoldani, hanem nagyon erős határmutatás mellett egy fejlesztő támogatással. Tényleg, egyébként hogy zajlik mondjuk egy ilyen folyamat, amikor ügyfélpanasz jön egy kollégára? Tehát olyankor az fölgyűrűzik hozzá? Általában tudok róla, de nem lépek, mert nem az én, mármint nem én kezelem, mert az adott üzletvezetőnek, vagy területvezetőnek a dolga, tehát még csak nem is az alattam lévő szintnek a dolga. Szerencsére nincsen sok. Nekünk 90% felett van az üzleteink nagy részében a törzsvevő körünk, úgyhogy szerencsére nagyon kevés, ami ilyen eladóra vonatkozó ügyfélpanasz van. Hogyha van, akkor azért általában tudok róla. És mit tesztek azért, hogy ne legyen? Hát gondolom nem magától fújta össze a szél ezt a csapatot, aki valahogy önmagától így kezeli az ügyfeleket. Hát küzdünk azért teljesen őszintén, tehát most erre így mondhatnám a PR szöveget, de nagyon küzdés ma Magyarországon megtalálni azokat a dolgozni akaró, akár eladóként, akár termelésben dolgozni akaró kékgalléros munkatársakat, akik jó munkaszocializációval rendelkeznek, hajlandóak mosolyogni, akik nem azért csinálják, mert ez maradt, akik nem úgy gondolkodnak, hogy most, hogyha innen felmondok, vagy kirúgnak, akkor úgy is találok egy napon belül másik állást, ami egyébként a jelenlegi valóságban igaz, mert hogy kékgalléros körben nagyon nehéz jó munkatársat találni. Tehát, hogyha a PR szöveget mondanám, akkor igen, mi ebben nagyon-nagyon jók vagyunk. Bízom benne, hogy egyébként 1-2 jobbak vagyunk, mint mások, de hogy ebben azt gondolom, hogy megint csak a vezetés a kulcs, és mi azt látjuk, hogy abban az üzletünkben működik ez jól, ahol jól működik, és van egy erős üzletvezető. És amin én is rajta vagyok, és a közvetlen kollégáim pedig még erősebben rajta vannak, azok az üzletvezetőknek a fejlesztése és az ő támogatásuk, mert hogy most már nekünk is van lassan 20 üzletünk, még több üzletet szeretnénk nyitni, például Érden, és hát én, hogyha Érden nyitnánk, akkor jó esetben évi egyszer eljutnék Érdre. De inkább 3 évente egyszer jutnék el Érdre. Tehát nem vagyok ott, nincsen az üzletvezetőnek, viszont tulajdonosi szemlélettel úgy kell vinnie azt az üzletet, mint hogyha a saját vállalkozása lenne, és azt látjuk, hogy ott mosolyognak az üzletben az eladók, ahol egy olyan üzletvezető van, aki egy olyan csapatot tud kialakítani, mint mi ki tudunk alakítani a managementben, extended managementben. Az ilyen szervezeti koncepcióban team of teams, ahol sok erős kis csapat van, és alapjában véve ez működteti a... És akkor egyel föntebbre nézve, mik azok a dolgok, amiket ti tesztek menedzsmentként azért, hogy az üzletvezetők jók legyenek? Tehát, hogy néz ki egy üzletvezetői fejlesztési terv, vagy legalább egy iránymutatás? Tehát, mit keresel, mit vársz el, mit adsz ilyenkor? A mindennapokban ezt sem én csinálom, hanem az értékesítési, az üzletláncért felelős értékesítési vezetőnk. Volt struktúrált vezetőképzőnk egyébként, és úgy, hogy én a másik oldalon is álltam, és tudom, hogy ennek mik a rákfenéi, így nálunk sem az volt, hogy ez egy akkora áttörést hozott, amivel mostantól megoldottuk, és eddig nem voltak kész az üzletvezetőink, avagy műszakvezetőink a termelésben, vagy a logisztikán, most pedig készen vannak. Ezt én azt látom, hogy nagyon-nagyon sok egyéni munka. És például a területi vezetőink, akik az üzletvezetőknek a közvetlen főnökei, az, hogy ők mennyi időt töltenek ezekkel az üzletvezetőkkel. Az, hogy nálunk hajnal 4-kor, bizonyos helyeken hajnal 2-3-kor kezdődik a munka az üzletekben, az, hogy egy területi vezető az hajnal 4-kor, vagy legkésőbb 6 előtt, nyitás előtt oda telefonál az üzletben, hogy mi a helyzet. Tudok-e bármiben segíteni, minden rendben van-e.
mivel fejlesztjük az üzletvezetőket? Azzal, hogy figyelnek rám, figyelnek a mi üzletünkre, akkor nekem is kell figyelnem az embereimre. És igen, adunk nekik olyan támogatást, hogy már pedig negyedéven tele kell ülnöd minden egyes beosztottaddal, és egy one-on-one beszélgetésben teljesítményértékelni, fejlesztő beszélgetést folytatni. Tehát adunk nekik ilyen eszközöket, de leginkább abban hiszek, hogy a vezetői példamutatás az, hogyha a felső vezetés részéről látnak egyfajta vezetői működést, akkor az nem tud nem tovább terjedni. Pont ez a kérdés torult föl benne, amit föl is írtam magamnak itt, hogy ez a példa, ez mennyiben a gyakorlati haszon, hogy tényleg tudtok segíteni, ha kell, mennyire szól erről, hogy most ki kell menni, most fel kell hívni valakit, e-mailt kell küldeni, rendelni kell valamit, mert baj van, és mennyire szól arról, hogy a brandet építitek, a lojalitást, a szemléletet, azt a fajta EQ-t mutatjátok meg annak, akit fölhívtok ilyenkor reggelenként, akivel ti beszéltek. Mennyire szól inkább az utóbbiról, hogy ezt az érzelmi iránymutatást kapja meg? Ezt nem tudom, hogy őszinte legyek, mert nem vagyok ott a beszélgetésekben. Tehát ezt ugye nem én teszem, hanem a területi vezetők, ahogyan mondtam, és valószínűleg mind a kettő oldala megvan, tehát megvan az operatív támogatás, és megvan az érzelmi oldala. Ezt én abból tudom megítélni, hogy milyenek a területi vezetőink, és nagyon jók a területi vezetőink, és ez adja bennem a bizalmat, hogy ezt ők jól csinálják, és látom is azt, hogy sok üzletvezetőnk fejlődik is, és ezáltal egyébként az üzlet is fejlődik. Beszéltünk a boltos kollégákról, a területi vezetőkről, üzletvezetőkről, de meg hogy ők mivel motiváltok, meg hogyan motiválják magukat, vagy a csapatokat, de téged mi kelt föl reggel? Egy kicsit távolabb lépve az egésztől. Mi az, ami téged fölkelt, és motivál arra, hogy kelj föl, és tegyed, és küzdjél, és dolgozzál, és hajtsál minden nap? Ez most ilyen teljesen független az üzleteknek a jó kedvétől és teljesítményétől, távolabbról nézve. Nagyon szeretek nagyot álmodni, és nagyot építeni, aminek megvan az árnyoldala is az, hogy ebben mennyire tud elfáradni az ember, és mennyire adott esetben a szervezetet is túlpörgeti, és elfárasztja. Ugye van például a moonshot thinking, amivel ezt szokták apostrofálni, hogy hát igen, minimum a holdig kell eljutnunk, hogyha nem a Marsra. Igen. Tehát én ebben ez a think big, big dream dologban, de valahogy ezt így hozom megint csak, hogy engem úgy igazán azt tud motiválni, hogyha hát úgy a B-át nyerjük meg. Az kevésbé, hogyha... célok, azok már jók. Igen, és akkor ebben azért azt gondolom, hogy fejlődtem az elmúlt években, hogy hozom lentebb magamat, mert látom, hogy ennek mik az árnyoldalai csapatszinten, szervezet szinten, akár egyéni szinten, akár a saját szintemen is. Tehát erre mindig, most már sok esetben én vagyok az ember, aki mondja, hogy na erre most már mondjunk nemet. Ezt most már nem kell túltolnunk. Az, hogy például az elmúlt évben 4-5 üzletet nyitottunk, az nagyon sok. Tehát 2 havonta, tehát hogyha az ember nem nézi a nyári időszakot, nem nézi a karácsonyi időszakot, 2 havonta megnyitni egy üzletet, nagyon brutális mennyiségű munka. De azt gondolom, azt értsük úgy, hogy hely megtalálás, berendezés. Mindentől elkezdve a lokáció megtalálásáig. Igen. És hát lehetne az, hogy évente 20-at nyitunk. Legyen abszolút, minimum, tehát hogy lehet már. Igen, ez így jó hangzik, havi egy. Igen. De hogy most már igen, én szoktam azt mondani, hogy lassítsunk néha, úgy, hogy azért erősen benne vagyok abban, hogy ennyire gyorsítattam a céget. Ez sok abban benne van a kezed. Hát abszolút, persze, tehát hogy ebből kifolyólag, hogy nagyon itt tudok gondolkodni, de ennek azért megvannak a piaci
okai is, hogy a sütőipar is koncentrálódik, minden piac koncentrálódik, és mi ott szeretnénk lenni a nagyon erős közép méretű szereplők között, akik egy... És a tempó az mennyiben fontos ez? Tehát, hogy mennyire érvényes ez a lemaradsz, kimaradsz elf, hogyha nem vagy ott időben, és nem vagy ott elég nagy tempóval, akkor igazából már ne is indulj el. Tehát, hogy most az, hogy bekerüljetek az erős középmezőnybe, ahhoz mennyire ott volt vagyunk. Kötelező a növekedés? És mennyire szerintem kellett volna elég a növekedés? Piaci szempontból kötelező. Tehát piaci szempontból jelen piacot nézve abszolút kötelező. Tehát, hogy tehát most ilyen nagyon egyszerű példát mondok, az, hogy hány üzlete van egy pékségnek, az ugye meghatározza a cégértékét, meghatároz nagyon sok mindent, és már szerintem most is kicsit több pékség van, mint amennyire igény lenne társadalmi vagy fizetőképes kereslet oldaláról, és egy idő után már a 5. pékség nem fog bemenni a 4 mellé, és sok helyen már 3 pékség van így egymás mellett. Hát akkor rajtatok van egy komoly időnyomás, hogy oda kell érni hamarabb, mint a többi. Nem csak rajtunk más, tehát hogy igen, tehát hogy máson is van, tehát van ennek egy piaci oldala. Mondtad az árnyoldalait. Nem kell most minden szintre végigmennünk rajta, mondjuk bontsuk két felé. Céges szempontból mik voltak ennek az árnyoldalai, hogy nektek egy tempós növekedést le kellett azért hozni, meg mondjuk saját magadra vetítve, ha van ilyen. Frusztráció céges szinten, meg hát igen, most nem igyekszem ketté választani a dolgot, de a frusztráció az megjelenik az én egyéni szintemen is, meg céges szinten is, tehát amikor gyorsabban kell csinálnunk dolgokat, mint ahogyan az így természetes lenne, erre is sok analógia van, aközben cserélünk a Forma 1-es autónkereket, miközben megyünk. Például ez egy ilyen jellemző dolog. Igen, ez frusztrációval mindenféleképpen jár, nagy munkamennyiséggel, munkaterheléssel, amiben jól kell tudni priorizálni, amiben aztán kiéghetnek emberek. És erre kell figyelnem nekem is, saját szempontból is, meg a csapat szempontjából is, hogy a nap végén egyébként, ez nem is tudom, hogy kinek volt a mondása, de valamilyen amerikai milliárdos volt, aki ezt mondta, hogy vegyék el az összes vagyonomat és az összes cégemet, de tartsák, vagy maradjon meg a csapatom, és újraépítek mindent pár év alatt. Ez annyira igaz. És ez nagyon igaz, tehát azért a legvégén az, hogyha az embereket túlégeti egy vezető, akkor a legfontosabb eszetet, a legfontosabb dolgot égeti. Mennyire kaptál te most visszajelzést ilyen téren, hogy amikor már azt mondtad, hogy most már nemet kell mondani, mennyire volt az, hogy láttad, hogy adott esetben kezd egy része a szervezetnek kiégni alattad, mert rajtuk több a terhelés, vagy egyszerűen csak volt, aki rosszabbul kezelte azt a feszültséget, amit kapott, mert azért az egyéni szinten van, erről nagyon sokat, tehát kaptam ilyen visszajelzést, meg ezt én magam is a visszajelzés nélkül nagyon sokszor teszem fel ezt a kérdést, hogy mit gondolunk arról a sebességről, amivel megyünk, és aztán mindig oda jutunk, hogy most már egyébként szeretem a képeket és az analógiákat, mindig a gyorsulása nehéz. Tehát, hogyha most a Forma 1-es autóig megyek vissza. Csak az elején van sok G. Tehát így van. Tehát, hogy a sok G az akkor hat rád, amikor gyorsulsz vagy lassulsz. Hogyha te 400-zal mész a célegyenesben, hát Digi Hawaii. Csak oda fel kell gyorsulni, meg a végén le kell lassítani, még az üzletben kevésbé van így. De magánilag van, egyébként magánilag nagyon van a lelassítás, az, hogy amikor az ember elmegy szabadságra, akkor aztán sok G hat rá, hogy akkor én most hogyan is tudok lelassulni a gyerekkel való játékhoz például. De hogy mi erről befejező, és aztán látom, hogy ez így elindított benned újabb kérdéseket, igen. Csak így válaszolva a kérdésre, tehát mi erről nagyon-nagyon sokat beszélünk, hogy a sebesség az jó-e vagy nem jó, milyen hatással van ez ránk. Most erre a fél évre például van egy olyan mondásunk, hogy semmi új dolgot már nem kezdünk el. Tehát, hogy pontosan megvan az, hogy mit akarunk. Igen, és jöttek is olyan dolgok, meg lehetőségek, amire mondtuk, hogy igen, tök jó lehetőség lenne. Nem. Mert hogy végig kell vinnünk dolgokat, és az se jó, hogyha mindent elkezdünk, és valójában semmit nem viszünk végig kell vinni dolgokat, úgy, hogy nem hűlünk bele. Tehát, hogy például most, és ebben én erősen tartom a határt,
És hogy nem, azért hasonló személyiségű felsővezetőim vannak, mint én. Tehát néha nehéz őket fékeznem, hogy most már erre tényleg mondjunk nemet, mert sehova nem fog beférni. És ez a vezetői réteg egyébként jött veled, ők itt voltak, és ilyenek voltak, vagy itt voltak, és felvették a tempót? Tök jó diverzitása van a csapatunknak, az újak és a régiek tekintetében. Tényleg zseniális, mind a 8 főnek, mind a 14 főnek a diverzitása, tehát kb. 50-50% az, aki az elmúlt 3 évben jött, vagy aki adott esetben az elmúlt 1 évben jött, és megvannak azok, akik itt vannak 10 éve, megvannak akik 15 éve, 20 éve itt vannak, oda-vissza az iparágat, mindent ismernek, nagyon-nagyon jó diverzitása van ebből a szempontból a csapatnak, és a régiek is abszolút ugyanolyan oroszlánként tudják felvenni a ritmust. De akkor ezt a tempót te hoztad bele a szervezetbe? Vagy az igényt a tempóra? Ami egyébként lehet egy gazdasági megértés. Merném azt mondani, hogy igen, de hogy nem akarom ezt csak magamnak kisajátítani, ezt a dolgot, erre kíváncsi vagyok, hogy ezt mit mondanának erre a többiek. A többiek sokaknak volt erre vagy a személyiségükből fakadó igénye a tempóra és a sebességre, vagy a piacot látva régebb óta megvolt az igény arra, hogy tegyük egy más sebességbe a szervezetet. De azt gondolom, tehát egy fontos mozgatórugója voltam ebben, vagy ennek a dolognak, azt gondolom. Amikor azt mondtad, hogy volt rá példa, hogy láttad, hogy van olyan kolléga, vagy rész a szervezetben, aminél már túl van feszítve a húr, olyankor mit tudsz tenni? Meg lehet-e oldani egyáltalán, hogy visszahozd egy ilyen kiégett irányból azt a kollégát, akin észreveszed? Értelemszerűen meg, és az, hogy ezt milyen eszközökkel teszed, ez az, amiben olyan apró finomságok vannak, amiről lehet így beszélni, de hogy a mindennapi szituációkban kell ezt szerintem megérezni. Azt gondolom, hogyha egy vezető önmagában ezt már észreveszi valakin, az már egy nagyon fontos jel, mert az azt üzeni, hogy figyelek rád. Az azt üzeni, hogy fontos vagy. És nem csak te, hanem ez a téma is fontos nekem, hogy te ne égj ki például, hogyha most, ha bár én nem szeretem ezt a szót, hogy kiégés, de mert ilyen nagyon végletes, nagyon végletes, vagy ha egyszer kiégett valami, az kiégett, és az olyan, oké. Tehát, hogy önmagában azt gondolom, hogyha ezt már egy vezető észreveszi, és időt szán rá, az összes őrület és tűzoltás és minden mellett, hogy oké, ezeket is csináljuk, de üljünk le, és ígyunk meg egy kávét, vagy egy órát beszélgessünk. Annak már önmagában azt gondolom, hogy van egy hatása, hogy figyelnek rám, és észre is vették ezt a dolgot. És szerintem, amit a mai világban az egyik legnagyobb érték, amit tud adni egy vezető a beosztottjának, vagy egy ember az embernek, az az osztatlan figyelem, amit igazából a terápiák is erről szólnak sok szempontból, coaching folyamatok erről szólnak, hogy van egy óra, fél óra, de még a 10 perc is. Viszont osztatlan figyelmem van rád, az önmagában tud csodát tenni. És igen, innentől azért bejönnek készségek, az aktív hallgatás, bejön érzelmi visszatükrözés, az, hogy egy érzelmi árvizet hogyan csapolok le, tehát bejönnek olyan vezetői technikák, amiket lehet tanulni, de az, hogyha valakinek önmagában egy osztatlan figyelmet adnak, az már önmagában elég abszolút. Ez mennyire kötelező beintegrálni egyébként minden vezetőnek a mindennapi feladatai közé a gondolkodásmódjába, hogy neki ezzel kell foglalkozni. Én azt tapasztaltam, csak azért kérdezem, mert egy csomószor kerültem olyan helyzetbe, amikor ez a téma szóba került. Én azt gondolom, hogy érzékenyebb vagyok erre az átlagnál, és sokkal inkább ilyen motiváló típusú vezetőnek tartom magam, mint pragmatikusan elvárónak, hogy akkor vannak ezek a számok, és addig nem megy haza senki, míg nincs kész. De fenntartom mindig azt, hogy ez lehet egy extrémebb példa, és ne ezt vegyem alapnak. Mennyire kell, hogy ez elvárt legyen egy vezetőtől, hogy így álljon hozzá az embereihez, hogy igenis figyeljen az érzelmi dolgokra, és ne egy hisztérika legyen az a kolléga, hanem lehet, hogy problémái vannak.
és mellette lehet, hogy nagyon elvárás kell, hogy legyen. Nagyon elvárás kell, hogy legyen. A mindennapokban, amikor mondtad azt a példát, én is iszonyat tudok menni, ez a cak, milyen témáink vannak, nincs már időnk, haladjunk, menjünk, el kell döntenünk, következő téma, 20 percünk van eldönteni egy nagyon, tehát én is nagyon-nagyon tudok ebben az üzemmódban működni, ami a klasszikus hatékony üzemmód, minél rövidebb idő alatt, minél több mindent tudjunk hatékonyan elvégezni. És egyébként, hogyha teljesen őszintén önreflexíven mondom, akkor 1-2-vel többet is vagyok manapság ebben a működésben, mint amiről eddig beszéltünk, ahol igazán coacholni tudom az embereket és fejleszteni, és nem az ügyeken dolgozni, hanem emberekkel dolgozni. Azt akarom az egészben mondani, hogy igen, kötelező kell, hogy legyen, de mind a kettő kötelező. Tehát, hogy nem lehet az, hogy van egy olyan felsővezető, aki hát csak úgy kócsolgatja az embereket, és hát valójában majd az már az ő dolga, hogy az ügy az megoldódik. Igen, mert akkor szerintem nem látja el a kellő mértékben a feladatot, tehát mind a kettő meg kell, hogy legyen. Én vezetőket, akiket láttam, általában inkább a feladat oldalon, hogyha most ezt így leegyszerűsítjük, feladat és kapcsolat, feladat oldalon szoktak erősek lenni, és kevésbé a kapcsolat oldalon. És itt korábban mondtad az általános példát, hogy a férfiaknál az alacsonyabbak. Mennyire jellemző adott esetben ez a bontás férfi-női vezetőkre, hogy inkább a pragmatikusra, vagy inkább adott esetben? Tehát látsz ebben egyébként bármi mintát, így a sok éves tanácsadói tapasztalat alapján, hogy van, aki jobb vezető, mint EQ alapú vezető, és van, aki jobb? Vagy ebben sem lehet azért igazából kimondani, hogy van érdemi különbség? Nem akarok nagyon sztereotipizálni, de hogy szerintem most ezt így fogalmazom, hogy a nagyvállalati, multi működésnek vannak olyan sajátosságai, amik olyan tulajdonságokkal ruházzák fel a vezetőket, vagy a vezetők olyan tulajdonságokkal kell, hogy felruházzák magukat, amit általában inkább a férfi pasi tulajdonságoknak szoktak mondani. Uh-huh. Tehát a nagyon határozott vagyok, nagyon határozott véleményem van, domináns vagyok, asszertív vagyok. Adott esetben már lehet, hogy kicsit versengő is vagyok. Értem. Láttam nőket, hölgyeket, akik ezt a kultúrát magukévá téve tudtak előrébb jutni a dranglétrán akár, de szerintem kevésbé a női és a férfi dologról szól, sokkal inkább a nagyvállalati működésnek a sajátosságairól, ahol sok szervezetben láttam. Mind a két fél asszimilálódik az elvárásokhoz. Igen. És inkább a pasi tulajdonságnak tulajdonítjuk azt, hogy ez a látszódnom kell. A rendszer várja el inkább azt. Igen, és azok lesznek sikeresek, akik ezt a rendszer elvárást tudják teljesíteni. Viszont azon felül, hogy hogyan motiválod adott esetben a fáradó kollégákat, akiknél azt látod, hogy velük probléma lehet, és ez neked egy vezetői feladat. Ilyenkor mennyire szív el tőled energiát? Azért ezek azok a fajta beszélgetések, azok a fajta motivációs alkalmak, amik én azt gondolom, hogy nagyon sok energiát követelnek meg, mert akkor az osztatlan figyelem, amit te is mondtál, az nem egy olyan dolog, ami úgy van. Tehát ott a tréner-coach oldalról is erőteljes energiabefektetést igényel. Ez mennyire fenntartható neked, hogy ezzel kell a te menedzsment rétegedben neked foglalkozni, az ő vonzás körzetükben, meg ugye nyilván nekik kell ezt a fajta odafigyelést továbbban. Ez mennyire fenntartható, hogy ezt biztosítani kell, vagy mennyire kell adott esetben neked képezni magadat, vagy a kollégáidat arra, hogy ezt hogyan tudják biztosítani? Akkor tudsz energiát adni, hogyha van energiád. Tehát, hogyha nincs energiám, akkor nem tudok adni. És abszolút vannak ilyen napok. Tehát teljesen vannak ilyen napok, amikor azt érzem, hogy nem tudok annyi érzelmi energiát adni embereknek vagy a helyzetekben, mint amennyire látom, hogy nekik szükségük van. És olyankor van az, amikor kimondod azt a bizonyos nemet, amire utaltál korábban is, hogy most muszáj lenne ott adnom, de nem ma,
Hát amikor azt mondtam, hogy nemet mondani, ezt inkább üzleti stratégiai szempontból értettem, hogy úgy nemet mondani üzleti lehetőségekre. Ezt nem feltétlenül mondom így ki, hanem inkább érzékelem, detektálom magamban, és akkor utána igyekszem annak utána menni. Másnap, jövő héten, tehát a embertől, ügytől függően. Igen, van az a helyzet, amikor egyébként sok tud lenni. Tehát akkor a saját energiád, annak a priorizálás igényes, az bekúszik a naptáron felül. Nagyon, persze, abszolút. És ez mennyire rakja rendbe egyébként, amikor beszéltél, akkor írtam föl, hogy erre mindenképpen térjünk, hogy mennyire tölti föl nálad mondjuk egy Szabi ezeket az energiatárkat? Mennyire hiszel abban, hogy dolgozol 11 hónapot, 11 is felett mondjuk adott esetben, hogyha az összes kis megszakítás, és akkor elmész egy nagy, 2, 3, 4, akárhány hetes Szabira. Ez mennyire fenntartható így ebben a formában? Mennyire ez a jó irány, hogy azért dolgozok 11-et, és 11 hónapig merülök, és utána 1 hónap alatt visszatöltöm magam a következő 1 évre. Nincsen ebben nekem ilyen tudományos kutatási adatom, hogy melyik a jó. Hogy akkor töltöm el csak a telefonomat, amikor lemerült, sőt, még régen az volt a mondás, hogy teljesen ki is kell ütni, ami már manapság nincsen szerintem, és akkor utána kezd el tölteni, vagy az, hogy legyen folyamatosan töltőn az a telefon, és ne is enged 90% alá. Tehát, hogy ezt így a saját energiaszintünket illetően nem tudom így, hogy ebben milyen kutatási eredmények vannak. Nálad működik? Szerintem mind a kettő kell egyébként. Tehát nem lehet az, hogy az ember ezren futtatja a motort, és napi szintű feltöltődés nincsen. Tehát szerintem kell a napi szintű feltöltődés is, illetve kell az, hogy akár egy szabadságon, vagy egy eltávolodáson tudjon az ember hátrébb lépni, messziről ránézni a helyzetre, magára, cégre. Tehát szerintem mind a kettő kell. Neked könnyen megy a váltás, amikor azt mondod, hogy na most elmentem 3 hét Szabira? Nem, mert rohadtul nem. Tehát ez ott, amikor arról beszéltem, hogy a gyorsulás nehéz, és a lassulás. Ez az a lassulás. A lassulás az ugye magánszinten jelentkezik, hogy amikor eszement sebességgel éljük a mindennapokat, akkor egyszer csak most akkor mit is kell csinálni. Hogyan kell pihenni? Így van, tehát hogy ez nagyon nehéz. Nagyon nehéz. Én támogatom, és egyébként ez van is a Jókenyérben egy kisebb új kulturális jelenségként, hogy hosszabbak a szabik, tehát hogy nem csak 1 hetes szabik vannak, hanem 2 hetes is bizonyos helyzetben már valaki megy 3 hetes szabadságra is. Szerintem a 2 hét az már ott jelentősen más tud lenni, mint az 1, tehát a 2 hét azt nem duplája az 1-nek. A 3 hét az pedig azt gondolom, hogy egy nagy... Meg garantáltan van a közepén 1 hét, amikor teljesen kihagy a munkaagyat. Igen. Ezt azért is érdekes kérdés számomra, mert ahogy próbáltanak megismerni, ugye az interneten még a beszélgetés előtt elég gyakran került elő az a gondolat, vagy mondat, hogy te elég határozottan választod szét a munkát, meg a magánéletet. Tehát, hogy a munkaidőben a magánélethez kapcsolódó applikációkat nem használod, a magánéletet nem igyekszed akkor nem bevinni. Ez mennyire valid, hogy az így szét van választva? Vagy mennyire valid, hogy ha nincs, akkor mennyire valid az a gondolat, hogy szét lehet választani egyébként a kettőt egymástól? És mennyire csak a sajtó volt az, aki kiemelt egy gondolatot? Hát, hogyha a feleségemet kérdeznéd, akkor mindenképpen az ő véleménye velem nem lehet beszélni, amikor én dolgozom. Tehát, hogyha én dolgozom, akkor dolgozom. Tehát, hogy és hogyha beszéltet, nekünk van egy olyan egymás között megállapodott jelzésünk, most is miközben beszélünk, már egyszer hívott, hogy az a jelzésünk, hogyha 2-szer hívjuk a másikat, akkor az annak a jelzése, hogy kis túlzással, ha bármi van, fel kell venni. Ez pontosan így van. Na, és hogyha egyszer, akkor pedig majd vissza foglak hívni, és hogy régebben beszélgettünk is erről, hogy vannak olyan emberek, akik csetelnek a párjukkal napközben. Én most így mondom, mint az állat dolgozom, tehát hogy abban az időben iszonyat hatékonyan. Akkor nem tudatosan szétválasztod, csak nincs rá idő. Igen, tehát egyszerűen akkor egy full fókusszal teljesen belemerülve csinálom azt, amit csinálok, és sok esetben még ilyen disztrapciónak is élem meg, hogyha ebbe bejönnek ilyen magánéleti dolgok.
Tehát azzal nem tudok mit kezdeni, hogy a GLS egyszer csak hozna valamit, és akkor nekem ezzel munkaidőbe kell valamit kezdenem. És mennyire adod vissza magadnak munkaidőn kívül ugyanezt a fókuszt a másik oldalra? Tehát mennyire igyekszel cserébe viszont ebben nekem egy nagy váltás volt a tanácsadói lét és most a jó kenyér. Például mondok egy ilyen konkrét dolgot, ami nagyon erős, hogy nincsen rajta a céges e-mail a telefonomon. Tehát nem látom a céges e-mailjeimet a telefonomon, csak a gépemen látom. Ettől függetlenül nálunk a kék galéros közegből kiindulva van olyan applikáció, amin céges kommunikációs dolgok mennek, tehát látok a telefonomon céges ügyeket bőven, és hogyha kell, akkor tudom is reagálni, de én munkaidőn kívül úgy, hogy én most végig dolgozom a hétvégémet, vagy úgy, hogy én hazamegyek, és akkor leteszem a gyereket, amik ilyen klasszikus dolgok, és akkor este 9-kor, 10-kor még beleülök, és akkor még tolom éjfélig, hajnal egyig. Ilyet nem szoktam már csinálni, csináltam nagyon sokat. Amit nehéz, hogy a legutóbb a fodrászom mondta, hogy nagyon el van fáradva, de én vagyok az utolsó vendége, és örül, mert hogyha becsukja az ajtót, akkor befejezte a munkát. És hogy ezért választotta ezt, mert hogy hát én ezt nem tudom elmondani magamról, tehát hogy még egy szabadságon is hazudnék, hogyha ne lenne olyan nap, amikor mondjuk egy fél órát ne kalandozna a gondolatom valamilyen ügy mentén, ami egy megoldandó, nehezen strukturálható ügy. Tehát ezáltal sokat gondolkodom, és dolgozom munkaidőn túl is, abszolút. És egyébként nekünk 7-24-es működésünk van, tehát számos esetben pedig be kell avatkozni konkrétan is. Tehát a tűzoltás az így van. Igen, én is még a tűzoltókat szoktam felhozni példának, hogy amikor fölhívják őket hajnali 2-kor, akkor nem azt mondja, hogy jó, de most még előbb lemosom a kocsit, vagy alszok még egyet, hanem nyilván akkor reagálni kell. De te úgy fogalmaztál, ha jól emlékszem most, hogy dolgozol, mint az állat? De akkor ez lehet iteráció a flow állapotnak ilyen szempontból. Abszolút, tehát, abszolút. Nyilván neked könnyű bekerülni, mert ott dolgoztál a flow consultingnál 10 évig, tehát mi a trükk? Mert megmondom őszintén, hogy én saját magamat is igyekszem tanítani, tudatosság, meg koncentrálás, meg ilyen szempontból önismereti úton is vagyok folyamatosan, hogy ebben jobb legyek, de még mindig azt látom én is néha magamon, hogy amikor fáradtabb vagyok egy kicsit, akkor nyilván megtörik a fókusz, és azt látom, hogy hopp, az elmúlt 20 percben pont nem azzal foglalkoztam, amivel kellett volna. Tehát mi az, ami téged bent? Tehát van valami gyakorlatod, egy mantrád, egy meditáció, mi a csoda fegyver, hogy bent tudj maradni a fókuszban? Vagy ki szoktál zökkenni te is? Nem csak a GLS miatt. Szerintem így a fókuszból én azért zökkenek ki, mert folyamatosan jönnek ügyek, tehát hogy folyamatosan bejön egy ember az irodába, mond valamit, már kizökkentem, tehát az egy így ebből a szempontból, hogy mennyire tudok ilyen deep work-öt csinálni, amikor tényleg egy dologra ráfókuszálni, 3 órát, 4 órát belemenni, nem tudom, például egy komplexebb controlling ügybe, az nagyon ritka, és egyébként ezt általában otthon teszem. Tehát így kizökkenek a fókuszból, úgy pedig az, hogy a munkafókuszból nem szoktam kizökkenni. Hát nem tudom, mi a trükk. Ezt én megint csak azt mondom, hogy így kaptam. Valószínűleg ezt is a Jóistentől, meg egyébként szerintem a neveltetésemben ez azért nagyon benne van, és ezt így mi is át szeretnénk adni a gyerekünknek, hogy szerintem az, hogy milyen munkaszocializációt tanul az ember, azt szerintem a gyerekkorában tanulja meg, az iskolában tanulja meg, hogy már pedig... Ebben nagyon hiszek én is. És 2 gyerekkel otthon tökre érdekel, hogy ezt hogyan próbáljátok meg átadni. Tehát nekem is megvan a magam munkamorálja, és azt gondolom, hogy van most utánunk egy generáció, aki nem ebben a munkamorálban nőtt fel, igen. De én szeretném azt támogatni, hogy az én gyerekeim, meg a hozzánk hasonló, az én korosztályomnak a munkamorálja. Biztosan van itt generációs ügy is, de az nem generációs ügy, az a mi generációnkban, meg az előttünk lévő generációban is így volt, hogy egy ember nézi, 3 dolgozik.
Tehát, hogy ez egy ilyen klasszikus igen. Magyar jelenség, ez nem az Z-generációra. Van egy másik klasszikus, ide, csak hogy ez ugyanerre iteráció, hogy az általános projektmenedzsment, ugye hogy néz ki, hogy a 3 hónapos projektből az első héten megy a munka, mint az állat, utána 2,5 hónap szünet, és akkor az utolsó héten megint mindenki pörög. Úgyhogy ez van másfajta munkamorálok, vannak generációkat illetően is, de szerintem az a része érdekes. Az, hogy ki mit kapott a szüleitől, hogy már pedig a teljesítmény, az érték, a teljesítményért dolgozni kell, és az adottságaidhoz mérten kell a teljesítményt értékelni. Ezt szülőként hogy tudod átadni egy gyereknek? Küzdünk, tehát hogy küzdünk ebben is, de az, hogy igen, tehát kell tanulni, kell a mai világban a videójátékok és a felpörgött digitális tér ellenére le kell tudni ülni, és kell tudni olvasni, és könyvet kell tudni olvasni. Tehát ez milyen elvárásokat támasztasz, hogyan jutalmazol, a büntetést használod, nem használod, milyen mértékben? Mennyire hiszel benne, hogy azt másolják, amit te csinálsz? Tehát, hogyha te otthon egész nap a mobilodat bújod? Nagyon, abszolút, 1000%-osan. Tehát az a vezetői példamutatás, amit a jó kenyérnél csinálsz, ugyanúgy működik otthon, csak akkor nem ügyvezető úr vagy, hanem apa. Így van. Amikor bekerültél a cégbe, akkor ugye nyilván voltak terveid, hogy akkor mit kell neked lekutatni, mit kell megváltoztatni. És hogyan adagoltad ezt be a rendszernek, hogy gyerekek, meg lesz változtatva ez és ez, mert hogy szükség van rá, és én meg ezt szeretném kipróbálni, ezt meg azt meg amazt, meg szeretném mély fúrással jobban megismerni. De ezt hogyan adagoltad be a rendszerben? Azt gondolom, hogy itt van párhuzam az otthon és a munkahely között, hogy azért kezelni kell a pragmatikus részét is a szervezetnek, meg az érzelmit is. Pont a change management részét. Mint otthon. Hát szerintem az a tehát én úgy jöttem, hogy az elején kis túlzással nem akarok megváltoztatni semmit. Tehát, hogy én az elején meg akartam érteni az, hogy meg azáltal, hogy ugye iparágon kívül is jövök, megérteni a működést, megérteni a folyamatokat, megérteni a céget, megérteni az iparágat, tehát hogy nem akartam megváltoztatni semmit, és bizalmat akartam építeni. Ez volt az elsődleges célom, és nem az, hogy 1 hónap után jövök, és mint elefánt a porcelánboltba megérkezek, és akkor én ezt akarom megváltoztatni. És ezáltal ez egy sokkal természetesebb dolog volt szerintem, ahogyan ez átalakult abba, hogy akkor mind kellene dolgoznunk közösen. Ezen az első megértési igényen volt, hogy ezt akartad, hogy érezzék veled kapcsolatban. Az egyik lépés az, hogy elmentél a boltba? Persze, mert nem csak boltban, hanem az összes területre. Aha, így van. Tehát, hogy ez nem csak a te megismerésedet szolgálta, hanem egy eszköz volt. Persze, arra, hogy engem megismerjenek, én megismerjem őket, hogyne. Úgy tudom, hogy 2025-ig, év végéig építettetek, amikor te jöttél egy 3 éves tervet. Így van. Most már még nincs vége az évnek, de hogy értékeled az eddigieket egyébként? Mennyire volt ez a terv megvalósítás sikeres? Kellőképpen ambiciózus volt, hogy ne legyen meg? Nagyon, és azzal egyáltalán nincsen baj, hogyha 100%-ra tesszük a mércét, és aztán 90-et érünk el, azzal szerintem egyáltalán nincsen baj, hogyha olyan az értékelés. Igen, tehát, hogy igen, egyértelműen azt kell mondanom, hogy elérjük a céljaink jelentős részét, és nem mindent pont úgy, ahogyan gondoltunk, és nem mindent pont akkor, amikor ahogyan azt eleve gondoltuk, de igen, tehát nagyon eredményes éveket zárunk. Rendszeresen van körülbelül fél évente az, hogy összeszedjük azt, hogy mit értünk el az elmúlt fél évben, és nagyon sok mindent szoktunk erre felírni. Úgyhogy igen, tehát ez sikeres, abszolút, és hát most leszünk abban, hogy egy következő 5 éves időhorizontra tervezünk. Még mindig ezen belül maradva, tökre érdekelne engem az, és egyen hátrébb lépve most a cégtől, inkább rád fókuszálva, hogy neked amúgy általánosságban véve mit jelent az, hogy siker?
Mi az, amit te meg tudnál fogalmazni, hogy a te számodra, a te életedben, ez legyen az magánélet vagy vezetői kihívás, bármi? Vannak az üzleti sikerek egyrészt, de ugye ez az, amit egyrészt túlhajszolnak vezetők, meg cégek, amikor túlhajszolják a profitabilitást, piaci részt, árbevételt, tehát hogy üzleti számokat, de hogy ugyanakkor az azért fontos, hogy ez egy sikertényező, de egy. Szerintem nagyon, nagyon fontos az, hogy hosszú távon mit hagyunk magunk után, milyen munkahelyeket hagyunk magunk után. Nagyon fontos az, hogy mivel lett az az adott cég sikeres, tehát hogy azzal a társadalomnak mit adott. Például az, hogy mi adalékanyagmentes, tartósítószermentes, teljes kiörlésű, magos kenyereket értékesítünk többségében, és a pékáron belül abszolút a mennyiségében nincs, mértékében nincs másik hasonló pékség, aki ilyen mértékű termelési mennyiséget tud adalékmentesen csinálni a mindennapokban, az, ami jót adunk a társadalomnak, hiszen egészségeset tesznek, rostokban gazdag, ásványi anyagokban gazdag szénhidrátot tesznek, mondom ezt azért, mert általában a szénhidrát és a kenyér az mumus, ne egyél kenyeret, és ne egyél szénhidrátot. Nem, kell lenni szénhidrátot, és jó szénhidrátokat kell lenni. Tehát a sikernek szerintem ez is egy ugyanolyan fokmérője, hogy amit adunk a társadalomnak hosszú távon, az embereknek, az milyen érték, az egészséges vagy nem egészséges. Akkor a sikernek a mérője az, hogy milyen hatásunk van az emberekre, tehát hogyan gondolnak akár 10 éves, 20 éves időhorizontban vissza az adott emberre. Ez nekem egy fontos siker mérce például. Tehát neked az számítani fog majd, amikor azt mondod, hogy 20 év múlva, amikor azt mondod, hogy nyugdíjba mész, hogy mi lesz az impulzus, amit magad után hagysz az emberekben. Így van, abszolút. Ez tetszik, ez nagyon jó. Ez nagyon-nagyon jó. Ez azért is fontos gondolat szerintem, mert valahogy nem tudom elképzelni az EQ-ban aktív vezetőt, anélkül, hogy ne legyen egy olyan gondolata, hogy neki az siker, hogy gondolkodnak róla az emberek. Tehát, hogy a kettő annyira szorosan tud kapcsolódni, és azért lehet, igen. Nem lepett meg. Maga a válasz meglepett, mert nem számítottam, de valahogy, ahogy kimondtad, úgy szépen így összekapcsolódott a beszélgetésünk elejével. De a szakmai része is egyébként tök érdekes volt. Mennyire tudod te azt személyes sikernek megélni, mint vezető, mint ügyvezető, hogy teljes kiörlésű termékekből adtok el nagyon sokat, hogy és itt mondjuk ketté választom a kérdést, hogy konkrétan az eladásoknak a mennyiség, az mennyire a te sikered, hogy az egészségesebb termékekből mondjuk mennyi fogy, és mennyire a te sikered az, hogy mondjuk a márka az elmegy egy olyan irányba, hogy mindenki azt mondja, hogy a jó kenyérnél egészségesebb ugyanaz a termék, mint egy másik boltban. Tehát mondjuk tényleg a kenyerek jobbat teszek a testemnek, ha a ti kenyereteket eszem, mint más. Tehát ez egyik egy márka siker, a másik meg egy nevelési, edukációs és egy értékesítési siker egybe gyúrva. De a kettő az kéz a kézben jár. De az, hogy a jó kenyér ezen az úton van, abban nekem egy pillanatig nincsen érdemem, tehát ez az alapítónak, a Klárinak, jelenlegi tulajdonosnak, illetve az ő férjének, Krisztiánnak az érdeme, hogy 30 évvel ezelőtt erre az útra léptek, és teljesen kitartóan tartották mindig is, és tartjuk a mai napig is. És akkor mennyire fogod tudni ezt a saját sikerednek? Mert mondtad példának azt, hogy mondjuk milyen termékeket árultak. Hát saját siker, tehát a közös csapat siker elsősorban. Ez is egy fontos, nem vezetői tulajdonság, hogy ez a saját sikeremnek értékelem a dolgot, vagy csapatsikernek. Hát az, hogy azért ezt a iszonyatos kenyér ellenességet és mondjuk glutén ellenességet, ami van, mi ennek ellenére hogy tudjuk azt megmutatni, hogy már pedig a kiegyensúlyozott étkezésben, megfelelő mértékben és mennyiségben igenis helye van az egészséges jó kenyérnek, ahogyan mi ezt szoktuk mondani, hogyha ezt minél nagyobb mértékben el tudjuk juttatni emberek felé, akkor az azt gondolom, hogy egy siker a jelenlegi nagyon erős ellenszélben. Ez egy olyan kérdés, amit én nagyon sokszor felteszek magamnak. Ja.
Tehát ugye ez engem nagyon mélyen foglalkoztat, hogy azok a sikerek, amiket a mi cégünk elér, amikre nagyon büszke vagyok, kaptam díjat, meg mi egymás. Tehát, hogy így vannak olyan dolgok, amikre tényleg lehetek én személy szerint büszke, de még amikor a díjat megkaptam, akkor is azt mondtam a köszönőbeszédben, hogy köszönöm a csapatnak, akik nélkül én biztos, hogy nem állnék ott. És hogy én azt gondolom, hogy az én vezetői mentalitásomnak egy része, hogy én folyamatosan megkérdőjelezem, nem biztos, hogy jó dolog egyébként, azt, hogy mennyire vagyok én jó annak a csapatnak az élén. Ez az életemnek az a bugyra, amivel nekem kell megküzdeni. Ez a bizalom, önbizalom témakörben van szerintem. Folyamatosan sose lehet 10-ből 10 valami, mert akkor megérkeztem. Tehát a legjobb érték a 10-ből 9, mert az utazás a lényeg. És én ezt a kérdést nagyon sokszor felteszem magamnak, és kíváncsi vagyok, hogy a te esetedben te hogyan értékeled azt, hogy mennyire lehet az adott esetben egy udvarias szerénység, akkor inkább így mondom, hogy nem negatív értelemben véve. Egy udvarias szerénység az, hogy ez nem a te sikered. Szerintem mérhetetlenül egoista az a vezető, aki a saját sikerének vindikál céges sikereket. Tehát, hogyha most nem tudom, valamiért egy sportpélda jut eszembe, tehát az nem az edző sikere, hogy BL győztes lett a csapata. Tehát ahhoz kellett a csatár is. De a csatárnak sem a sikere, mert kellett hozzá a védő is, és kellett hozzá a kapusedző is. Tehát, hogy vannak egyéni sportok, amiben jobban lehet azt mondani, hogy akkor az tényleg az adott embernek a sikere, akkor is ott van mögött egy edző, meg minden egyéni sport mögött ott van egyébként egy viszonylag nagyobb csapat, aki ezt az adott embert támogatja. De nekem ez egy csapat, egyébként nem sport, de tehát ez egy csapat teljesítmény, tehát az én részemről nem áll szerénység. És egy gondolat még eszembe jut, régi könyv nagyon, a Jóból kiválóvá, Jim Collinsnak a Jóból kiválóvá könyve, ami, hogyha valaki nem ismeri, azt kutatták sok-sok alapjában véve amerikai tőzsdei cégnél, hogy nem tudom, 30 éven keresztül megnézték a sikeres cégeket, és hogy a sikeresek közül tőzsdei mutatószámok alapján kiválasztották a még a sikeresebbnél is sikeresebb cégeket, akiket aztán kiválónak neveztek, From Good to Great, talán ez az angol címe, hogy akkor azok a kiváló cégek, emlékeim szerint 10 vagy 12-t definiáltak, így ezen pénzügyi mutatószámok alapján, és akkor nagyon egyszerűen azt a kérdést tették fel, hogy mi tesz egy céget sikeres cégből, még sikeresebb, jó cégből, kiváló cégből. És abból az egyik dolog, és akkor van neki pár tényezőt, találtak emlékeim szerint 5-öt, ami kiválóvá tesz egy jó céget, és abból az egyik az volt, hogy nem ismerték ennek a 10-12 cégnek az első számú vezetőjét. Tehát, hogy amikor a régi időkben Jack Welch rögtön lehetett tudni, hát a G nem volt benne ebben és hogy akkor ott a 10 kiváló cég, és egyiknek se ismerjük a CEO-ját. Hát akkor googlizzuk már meg, hogy ki is a vezérigazgató, mert hogy a vezérigazgató nem magával foglalkozott, és a saját személyes sikerével és a saját brandjével, hanem azzal, hogy a céget koronázza meg, és akkor nekem egy ilyen mondat megmaradt, ami egyébként más is átvette, hogy a cégvezető magát koronázza meg, vagy a cégét koronázza meg. És visszatérve ide, hogy akkor a saját álszerénységet, nem tudnám ezt én egy egyéni sikernek mondani, és magamat megkoronázni, hogy jaj, de ügyes vagyok, és hanem ez egyértelműen a cégnek az eredménye. Ez korrekt és érthető. Mennyire tartható ez a 21. században így egy Jeff Bezos, Elon Musk árnyékban, akik pontosan az ellenkezőjét? Pontosan az ellenkezőjét, és én mérhetetlenül nem is tudok azonosulni a vezetői stílusukkal. Mérhetetlenül nem. Már amennyi ebből látszik a sajtóban, meg amit így messziről lát az ember, tehát hogy az ugye ritkán van, hogy nagyon pontosan ugyanaz történjen a mindennapokban. Én ezzel nem is tudok azonosulni, igen. Tehát azt a kérdést teszem fel, hogy ez az adott ember mennyi időt és energiát szán a cégére. Valószínűleg nagyon-nagyon jó csapatuk van nekik a háttérben, akik csinálják a dolgot. Ezeket, amiket kommunikál. Igen. Mennyire kell szerinted egyébként ahhoz, hogy ez a csapat működjön, és megnyerjék a BL-t?
ahhoz az edzőnek is folyamatosan képeznie magát. Nagyon, abszolút. Abszolút. Te mennyi időt fordítasz tanulásra? És nem tudok erre időben válaszolni, hogy mennyi időt, mert hogy én nagyon-nagyon sokat tanulok a networkömből, azzal, hogy kikkel találkozom, kikkel vagyok kapcsolatban, milyen témákról beszélünk, akkor ott feljön egy dolog, aminek utána megyek utána. Tehát nekem a tanulásomnak ez egy meghatározó részét teszi ki. Értelemszerűen, mint minden vezető, most én is az AI-ban igyekszem tanulni, amiben még abszolút az elején vagyok, habár valószínűleg mindenki az elején van, aki ennek nem szakértője, de ott is a networkömön keresztül igyekszem olyanokkal beszélni, olyanok közösségében lenni, akik ebben jelentősen előrébb járnak. És hát most a tanulásnak mondjuk el azt, amikor megértek egy iparágat, megértek egy cég működését, én abszolút tanulásnak mondom. Tehát nekem sok időm telt az elmúlt 3-3,5 évben tanulással, új dolgok tanulásával. Nyilván a csapatot is, meg a gyártás, meg még mert hogy volt egy gyakorlati tanulásod is, meg egy új szektort kellett megtanuljál. Az nem rakott egyébként extra stresszt a napjaidba, hogy eszméletlenül más, amit el kell adni? Nem stressznek hívnám, hanem szerintem ez a fiatalságnak az egyik... Ez egy újabb dolog, amit először csináltál. Így van. Tehát, hogy ha új dolgot csinál az ember, akkor fiatal marad. Akkor inkább élvezted? Abszolút, persze. És mi kell ahhoz, hogy az ilyen egyébként stresszfaktorokat élvezzük? Tehát, hogy mi az, ami szerinted helyre tudja billenteni? Vagy mi az, ami... Tehát, hogy azért az elmúlt 2 órából is kiderült számomra, hogy egy kifejezetten stresszes ember vagy. Hát most én ugye mérem is aktuálisan a stressz szintemet, így 2-3 nap adatai alapján nem ezt mutatja, meg ugye van a EU stressz, van a distressz, tehát hogy van a jó stressz, és van a kevésbé jó stressz, ugye kell, hogy a szervezetünk egy stressz állapotban legyen ahhoz, hogy teljesíteni tudjon. Igen. De egyébként, hogyha a negatív stressz részét mondom, én ezt azt gondolom, hogy sajnos it comes with the job. Tehát, hogy én nem ismertem soha olyan felsővezetőt, aki rózsaszín felkölyelt egészen. De jó, nekem teljesen stresszmentes az életem. Nem az a kérdés, hogy van-e stressz, hanem az a kérdés, hogy hogyan kezeled. Igen. Van erre neked szuper trükköd, ami nálad működik? Ami én az autogén tréninget, azt nagyon igyekszem magamat sokat rávenni, hogy csináljam. Ez egyébként, ez tényleg egy csoda módszertan, ami a testi, lelki egyensúlyt nagyon meg tudja teremteni, és stressz szintet is tud csökkenteni. De hát ugye ebben a mindfulness, jóga, tehát nagyon sok, én ezeket éppen nem gyakorlom, ha bár az autogén tréning egyfajta mindfulness irányvonalba is esik. Nekem például ez, de a zenehallgatás is ez tud lenni, és... Mindenkinek meg kell találni a kis trükkjét. A zenehallgatás az nálam egészen extrém volt. Én amikor elkezdtem ezzel a fajta terápiával foglalkozni, csak egy ilyen kis side story, hogy nekem konkrétan a Bostontól a More Than a Feeling című szám volt az, ami azonnal el tudott juttatni egy olyan flow állapotba, ahol ilyen eszméletlen tempóban és minőségben tudtam dolgozni szerintem. Amit értsd úgy, hogy akkor végtelenítve az egy szám ment, tehát hogy egy idő után már meg volt a paraszimpatikus reflexem, hogy ha meghallottam azt, akkor elkezdtem így lenyugodni, és elkezdeni gondolkodni dolgokat, tehát hogy átestem a ló másik oldalára, de egyértelműen eszméletlenül működött nálam a zeneterápia arra, hogy csökkenjen a stressz, meg fókuszba kerüljek. De a mérés az nagyon tetszik. Ugye az eszköz, ami rajtad van, rajtam is van most 1-2, én is ilyen mérés fetisista vagyok, mert szeretem számokkal alátámasztani az érzéseimet, a gondolataimat, mert személyiségemből fakad, van, aki bizonytalannak érzi magát, és akkor jó a támogatás, amit nem lehet megkérdőjelezni, de a hatékonyság is egy ilyen dolog, ami alapvetően mérhető kell, hogy legyen, ez az elvárásunk felé, és egy csomó minden, amit mondtál eddig, hogy vezetőként neked mik a feladataid, mik a törekvéseid, azok közül nagyon sok mérhető. Az eladatmennyiség, a vásárlói visszajelzések, a dolgozói visszajelzések, a növekedési ráta, és a többi. Mi az, ami nem mérhető, de szíved szerint azt mondanád, hogy kéne, hogy mérhető legyen
mint vezetőként a saját cégedben most? Van megint egy angol mondás jut eszembe, hogy not everything counts that is countable, and not everything countable that counts. Igen. Tehát ez a valahogy, ez a nem minden mérhető, ami számít, és nem minden számít, ami mérhető, csak ez ugye az angolban ugyanazzal az igével fejezik ki. Szerintem nagyon, most pont tehát az, hogy az emberekben milyen hatást generálsz, az egyébként mérhető. Vannak erre kérdőívek, tesztek. Tessék? Az ilyen NPS-es megoldásra van, ilyen NPS? Ja, most az ajánlás is ilyen, de nem, tehát ennek vannak olyan kérdőívek, amiket például mi is használtunk a Human Synergistics-ben, amivel vezetői hatás mérhető, az, hogy én milyen hatással vagyok a környezetemre például. De azért szerintem ez azok közé tartozik, ami a legnehezebben mérhető, hogy milyen hosszú távú hatást generálok én vezetőként a környezetemben és a szervezetemben, mármint nem a testi szervezetemben, hanem a cégben. Ez mindenféleképpen szerintem a nehezen mérhető. Hát értelemszerűen a családdal kapcsolatos dolgok ezerszer nehezebben mérhetőek. Milyen gyerekre, hazajössz is látsz egy ilyen skálát, hogy igen, gyerekre, párodra való hatás. Vagy hát ezek sokkal inkább hosszú távon látod az eredményét neki, és nem rövid távon tudod mérni. Na hát ez egy remek gondolat, ezt nem is jutott eszembe, hogy ezt a kérdést kivigyem a munkahelyről, hogy mi az, amit mérhetővé lehetne tenni, vagy nem lenne rossz. Ezt eszembe sem jutott? Na. Ez zseniális. De egy kicsit összemosva a kettőt egyébként, az tökre érdekel, hogy ahogy beszélsz, ahogy csak itt ülsz, és vagy olyan kiegyensúlyozatnak érződsz. Mennyire érzed egyébként magadat tényleg mostani életedben kiegyensúlyozottnak? Mennyire, vagy egyet távolabb és kicsit holisztikusabban, mennyire vagy boldog? Hát a boldogság az nem egy olyan állapot szerintem, vagy a boldogság az szerintem egy pillanatnyi állapot így helyes. Tehát, hogy abszolút vannak boldog pillanataim, meg óráim is, de hogy ilyen, hogy akkor én most boldog vagyok úgy mindig, olyan szerintem nekem nincs, nem tudom, hogy kinek van, abszolút vannak boldog pillanataim, óráim, és kiegyensúlyozott is számos esetben vagyok. És aztán a következő pillanatban pedig hirtelen kibillenek az egyensúlyomba. Itt megint csak az a kérdés, hogy reziliens módon hogy tudok visszatérni, hogy tudsz visszatérni ahhoz a kibillent állapotból, hogyan tudsz visszatérni az egyensúlyi állapotba. De igen, igyekszem biztosan két lábbal állni a földön. És ahhoz, hogy reziliens tudjál lenni egyébként, azt neked mi támogatja? Mi az, amit te tudsz azért tenni? Mi az, ami neked bevált, inkább így kérdezem? Ahogy engem valószínűleg kevesen ismernek, a feleségem és a legszűkebb baráti köröm ismer, az az introvertált oldalam. Tehát a vezetés az önmagában azért egy nagyon extrovertált feladatkör. És vannak is ilyen TED talkok, hogy akkor az introvertáltak hogyan vannak az extrovertált világban. Engem nagyon hosszan és mélyen kell megismernie valakinek, amikor így meglátja az introvertált oldalamat, mert mindenki sokkal inkább kifele élőnek, és az, hogy az energiámat kívülről gyűjtöm. Ugye az ilyen jungi értelemben véve a definíciója az, hogy honnan kapod az energiát. Magadból kapod az energiát, vagy a környezetedből kapod az energiát, ez az extro és az introverzió közötti különbség. És én magamból kapom az energiát. Tehát, hogy én mit teszek, hogyha például kibillenek, és ahogy mondtam, hogyha vannak olyan napjaim, amikor nem tudok energiát adni, akkor én elvonulok most. Tehát én abszolút tudnék, és voltak is ilyen rövidebb alkalmak, és majd szeretnék még hosszabban, a semmi kellős közepén, elveszve egy erdőben remeteként lenni egy retreaten magamban. Csendprogram napokig, hetekig. Nem egy ismerősöm van, aki ezt évente beiktatja. Tehát, hogy, és ezt én még ennyire tudatosan és ennyire élesen nem csinálom, de egyre inkább szemezek ilyen dolgokkal. Tehát én mit teszek akkor, de azt a mai napig is teszem, hogy azért nem az erdőbe megyek ki, de az, hogy én kicsekkolok azért, hogy
magamban érzelmileg vissza tudjam nyerni adott esetben az érzelmi stabilitásomat, az, hogy megint tudjak adni, ilyet abszolút teszek, és hogy az magamban van, és egyedül van. Kérdezem ezt introvertált trénerként és cégvezetőként. Mi vet rá téged, hogy introvertáltként emberekkel foglalkozz? És ez sem bináris egyébként az introverzió és az extroverzió, én amilyen tesztekben is ilyen középen vagyok, abban egyértelműen ott vagyok, hogy honnan kapom a hosszú távú energiát a magamból, és önállóan én nagyon szeretek magamban lenni, a magányérzését soha nem éltem meg jóformán, hogy én akkor magányos vagyok, mert egyrészt nagyon sokat vagyok emberek között, másrészt amikor egyedül vagyok, nagyon szeretem. Jó a társaság. Igen, nagyon szeretem. Tehát mi vitt erre rá az, hogy én élek ott, tehát hogyha én csapatban vagyok, még az is van, hogyha emberek előtt vagyok, tehát hogy ami ugye az emberiség legnagyobb félelme, ezt olvastam valahol, az a nyilvános beszéd. Igen, ezt ismerem én is. Engem az éltet. Tehát, hogyha ki kell állni emberek elé, akkor, és látom a kisfiamon egyébként, hogy őt is, tehát ennek is biztosan van egy ilyen adottság, meg genetikai oldala, tehát ez mi vitt rá, én abszolút szeretem azt, de hogyha lejövök, mondjuk a színpadról, akkor nekem nem egy óriási afterpartyra van igényem, hanem csendben és magamban lenni. Talán ez így áll össze. Abszolút érthető. De idehozva egyébként azt a gondolatot, hogy csak felevelenítve, amit mondtál, hogy szeretnéd, hogyha rólad lenne egy olyan kép, ami kialakul, miután már visszavonultál, amire öröm ránézni, hogy öröm visszahallani másoktól. Ennek a mentén eszembe jutott egy olyan kérdés, hogy egyébként mi az, amit teszel, vagy szeretnél tenni azért, hogy jobb hely legyen a világ? Kicsit távolabbról nézve a vezetői motivációt. Mert az, hogy egészségesebb termékeket adtok el, az részben ehhez kapcsolódik. De nézzük messzebbről. Én most ott vagyok így az életszakaszomban, életkorom szerint egy olyan életszakaszban vagyok, ahol egyre inkább elkezdtem ezt keresni. Szerintem olyan dolgokat fogok csinálni, amire büszke leszek, mert egyébként nem fogom csinálni, tehát nem csinálok olyat, ami szégyennel töltene el, tehát ez biztos, és egyrészt a cégben csapatosan most vagyunk rajta, hogy a következő 5 évet tervezzük, egyénileg pedig keresem tényleg így a purpose-ömet, és keresem azt, hogy adott esetben társadalmilag mi is az én feladatom. Úgyhogy konkrétat nem tudok mondani, majd elmondom 5 év múlva, hogy mi történt. Szabadon fognak. Mi az, ami vezetőként egyébként szerinted a hatékonyság témakörében kiemelten fontos, de nem beszéltünk róla? Hát nem tudom, hogy mennyire nem beszéltünk. Ami a hatékonyság szempontjából szerintem kiemelten fontos, az a priorizálásról valamilyen szempontból beszéltünk, és arról is, hogy a nemetmondás, de hogy én ezt úgy kötöm össze, hogy szerintem a nem igent mondani nehéz, hanem nemeket, és a jelen üzleti környezet az összes nehézségével, ami van, mert nagyon-nagyon nehéz a jelenlegi gazdasági környezet, gazdasági helyzet, üzleti környezet. Az összes az összes nehézség ellenére sokkal több lehetőséget rejteget, mint amennyit meg tud csinálni egy ember vagy egy cég. És a priorizálásban valahogy, amikor mondjuk ezt a szót, hogy priorizálni, akkor így az jön, hogy mit priorizálunk, mire mondunk igent. De szerintem az a sokkal nehezebb vezetőként, meg egy szervezetben, hogy azzal, hogy igen mondtunk dolgokra, azzal azt is mondjuk, hogy nemet mondtunk a másik 15 dologra. Igen. És mi például ezt csináltuk, és ezt én szoktam is csinálni, hogy nem csak a prioritásokat szedjük össze, hanem a nem listát is. Ami úgy felszokott jönni, hogy de jó ötlet lenne, ha nem. És ami szerintem a hatékonyságot fejleszti, hogyha egyértelmű ez a nem lista is, amire nemet mondunk. És ezt konkrétan le kell írni? Tehát, hogy kell, hogy legyen egy olyan lista, Szerintem mi ezt úgy írjuk, hogy nem most csináljuk, és akkor ezzel egyel könnyebb, és egyel szebb. Szerintem kell.
Szerintem kell, mert bejönnek és nem azért nem csináljuk, mert hogy ne lenne jó gondolat, hanem azért, mert a másikban jobban hiszünk. És a másik jobban támogatja azokat a célokat, amikért dolgozunk. És az is nagyon jó lenne, csak hát egyszerre nem lehet mindent. Úgyhogy ami így hatékonyságba bejön, és ezt azt gondolom, hogy ezt például kevés vezető csinálja, hogy akkor a minden is prioritás, és egyébként mi is küzdünk azzal, hogy minden is prioritás egyszerre. Én is azt szoktam mondani oktatáson, hogy ha a 10 feladatból 8 az egyes prioritásba kerül, akkor nincs legfontosabb. Igen. Csak az a 2, ami biztos, hogy nem lesz kész. Igen. Jó, az egyébként én azt gondolom, hogy egyetértünk abban, hogy az egyesődleges prioritás kell, hogy legyen. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm az idődet, a gondolataidat, eszméletlenül inspiráló volt hallgatni. Jaj, de jó. Nekem erőt adott, én azt gondolom, hogy a nézőknek, hallgatóknak is, úgyhogy hálás vagyok az idődért. Köszönöm a meghívást.